Sziasztok! Jó reggelt kívánok! 잘 지냈습니까? Mindenki jól volt ez idő alatt? 3주간 이제 한국 갔다 왔는데 3 hétig voltunk kint Koreában. 한국은 비도 많이 오고 Koreában nagyon sok eső is jött, 엄청 더웠습니다. és nagyon nagy melegség volt. 여기도 덥지만 Itt is azért meleg van, 한국은 뭐가 좀 힘드냐면 de Koreában milyen kicsivel nehezebb. 더울 뿐만 아니고 워낙 습도가 높아가지고 Nem csak, hogy meleg van, hogy a páratartalom annyira nagy, 보통 한 70에서 80% 정도. annyira magas, hogy kb. Ilyen 70 és 80% páratartalom van. 그러니까 그 밖에 있으면 그냥 이 끈적끈적해요. Ezért, hogyha csak kint áll, ha nem is csinál az ember, csak áll, akkor is ragad a teste. 그러니까 이제 한국은 그 습도가 높기 때문에 어떻게 하느냐면 Ez ugye mit csinálnak a kórek, mert annyira magas a páratartalom. 이번에 한국 갔다 온 사람들은 다 느꼈을 거예요. Ezért mindenki, aki a Koreában egyszer már járt, ugye ők érezték. 그 모든 건물이나 지하철, 버스를 딱 타면 Minden, bármelyik épületbe se be is megyünk, vagy ugye ha metróra szállunk, 바로 추워요. már rögtön hideget érzünk. 왜냐면 그만큼 에어컨을 세게 Mert 틀어요. annyira ezt a légkondicionálót ugye nagyon magasra veszik fel. 그러니까 사람들이 이런 플로베 이런 거 하나씩 다 가지고 있어요. Ezért mindenkinek van egy ilyen vékony kardigánya, amit hord. 근데 젊은 사람들은 뭐 그런 거 자기 그냥 그 반팔만 A 들고. fiatalok annyira nem, 근데 우리 정도 나이가 되면 다 가지고 있어요. de az ilyen középkorú ugye korban már mindenkinek van azért egy kardigánja. 왜냐면 이제 밖에서 막 땀을 흘리잖아요. 끈적끈적하고. Mert ugye kint ilyen nagyon izzadunk, és ugye nagyon ragacsos minden. 그러니까 건물 안에 어떻게 하든 빨리 건물 안으로 Ezért mindenki ugye egy épületbe akar bemenekülni, 딱 들어가면 바로 시원함을 느낄 수 있어요. és rögtön meg is szárad minden izzadsága, amint bemegyünk. 왜냐면 그만큼 세게 틀기 때문에. Mert annyira erős ez a légkondíció. 그럼 뭐가 문제냐? De mi itt a gond? 들어가면 이제 시원해서 너무 좋은데 Egy ideig nagyon jó, hogy lehűt, 한 5분이 지나는 csak 순간부터 5 percnek kell, hogy elteljen, 추워요. már elkezdünk nagyon fázni. 그래서 저하고 제 아내 바로 감기 걸렸어요. És már én és ugye a feleségem meg is fáztunk emiatt. 지금도 목소리 안 좋잖아요. Még most sem jó annyira a hangom. 왜냐면 이제 그 밖에 나갔다 들어왔다 이렇게 하면 진짜 이렇게 온도 차이 너무 심하게. Mert ezt ismételtünk, kimentünk, bementünk, és annyira nagy ez a különbség. 그래가지고 제가 이제 우리는 익숙지 않잖아요. 그 밖에 나갈 때 항상 이런 그런 걸 플로베를 가지고 다니기 익숙지 않아요. És nem vagyunk hozzászokva, hogy nyáron viszünk magunkkal pulóvert, vagy kardigánt. 자꾸 까먹는 거예요. És mindig elfelejtettük. 다 이제 추우니까 다음에 나올 때 꼭 가지고 나와야 되겠다. Ja, és akkor, ja igen, mivel Koreában nagyon hideg van az épületekben, ezért vinni kell magunkkal kardigánt. 근데 이제 막 서로도 하고 그걸 깜빡 있는 거야. Csak aztán nem szoktuk hozzá, és akkor mindig elfelejtettük, amikor kimegyünk. 반팔로 이제 반팔로 밖에 나갔다가 Ezért ilyen pólóban ugye kimentünk, 이 반팔로 이제 또 전부 건물 안에. és aztán be kellett menni egy épületbe, 너무 추운 거지. és akkor így úgy fáztunk meg. 그래가지고 이제 좀 고생을 했습니다. És emiatt egy kicsit nehéz volt. 이번에 그 저희가 한 그 우리의 부부하고 다 합쳐가지고 13명이 갔었는데 Velünk ugye mind egy, hogy értem, hogy velünket is ugye beleszámítva, kb. 13-an mentünk ki Koreába. 이제 그 13명 중에 그 2명의 이제 그 시니어가 2사람이 갔는데 Ugye 13-ból ugye 2 középkorú, 이제 idősebb. 이제 우리 이제 마리아하고 언니 마리 자매 2사람이 갔는데 Ugye Mária néni és ugye Anna Mari, ugye testvér ment ki együtt. 그 이제 이번에 처음으로 한국을 간 거예요. És ők ugye először voltak kint Koreában. 우리하고 알고 지낸 지가 20년이 훨씬 넘었어요. És már azért ugye több mint 20 éve, hogy ismerjük. 그 이제 우리가 이제 한국 갈 때마다 이제 그 한국에 한번 같이 갔으면 좋겠다고 늘 그렇게 생각했었는데. És ezért minden alkalommal, amikor Koreába kiment, ugye beszéltük, hogy milyen jó lenne, ha ők is ki tudnának menni egyszer Koreába. 여러분도 아시다시피 그 한국 가는 게 쉬운 게 아니잖아요. Mert ugye tudják, nem könnyű Koreába kijutni. 근데 이번에 하여튼 하나님 은혜로 그 2사람 같이 갔어요. De tényleg Isten kegyelméből épp idén ugye együtt ki tudtak menni. 우리가 이제 가서 21일부터 28일까지 이제 세계 대회를 했거든요. És 21-től 28-áig volt a tábor. 근데 이제 그 이제 세계 대회 안에 이제 금요일부터 일요일까지 이제 민박을 해요. Aztán a tábor ideje alatt ugye van, hogy péntektől vasárnapig van ilyen, hogy homestay, az ottani háznál ugye megszállhatnak.
valamelyik családnál. 그러니까 이제 1월 저녁부터 시작을 하는데 1월 저녁부터 목요일 저녁까지는 우리가 백스코라는 큰 컨퍼런스 이제 그 홀에서 우리가 이제 거기서 모든 프로그램을 하고 이제 잠은 그 근처에 있는 이제 이런 호텔에서 이제 우리가 이제 다 잠을 자고. Vasárnap kezdődött a nyitó ceremónia, és egy csütörtökig tartott egy konferencia keretében az előadás, ugye a program. 잠은 여기 Az alvás pedig az ott körülötte lévő hotelben. 그리고 이제 금요일 날 오전까지 이제 모든 프로그램 마치고 이제 그 1월 저녁에 이제 폐막식을 하거든요. És úgy volt, hogy vasárnap, a következő hét vasárnap ugye estén volt a záró ceremónia. 그러니까 이제 금요일 오후부터 이제 1월 오전까지 홈스테이를 하는 거예요. Ezért ugye péntek délutántól ugye vasárnap délelőttig van ugye ez a homestay, ugye megszállás. 그러니까 이제 저희가 이제 팀이 세 팀이 우리 헝가리에서 팀이 세 팀을 세 군데로 참석했어요. És ugye a magyar csapat ugye 3 részre oszlott a csapat. 한 팀은 이제 그 공무원 포럼 팀에 참석했고. Az egyik csapat ugye a közszolgálaton dolgozó. 그래서 이제 그는 저랑 이제 주은이랑 같이 이제 우리가 홈스테이 부산에 우리가 부산에서 그걸 했는데 그 캠프를 했는데 그 우리 홈스테이지도 부산으로 갔어요. És ezért ugye Puszán városában a második legnagyobb városban tartottuk a tábort, és a homestay is ugye Puszán városában volt. 그래서 이제 한 팀은 이제 부산에서 이제 홈스테이지했고. Az egyik csapat Puszánban. 그 학생들은 다 어디로 갔냐면 서울로 갔어요. A diákok pedig mind ugye Szőulba mentek. 근데 이제 여기 이제 우리 시니어 팀은 그 이제 제가 말씀드렸던 그 마리아하고 언니 마리아하고 제 아내하고 세 명은 어디로 갔냐면 홈스테이를 제주도로 간 거예요. És a felesége, meg ugye a Mária néni és ugye az Anna Maria testvér pedig hova mentek ugye megszálláson, ugye a Jeju szigetre mentek. 여러분, 제가 생각할 때 제주도는 한국에서 가장 아름다운 도시예요. A Jeju sziget a Koreában az egyik legszebb városnak is tekinthető. 그 보통 이제 결혼을 하면 신혼여행을 가지 않아요. Ugye általában, hogyha megházasodik egy pár, akkor ugye mennek ugye nászútra. 그 보통 그 신혼여행을 평생 한 번 가는 거잖아요. És ugye életünkben egyszer megyünk el nászútra. 요즘은 뭐 두 번, 세 번도 가는 그 불쌍한 사람들도 많지. Vannak sajnos ugye olyan sajnálatos dolgok, akik ugye kétszer-háromszor teszik meg. 여행은 자주 가도 좋지만. Nagyon jó, hogyha sokszor teszi az utazást. 근데 신혼여행은 한 번 가는 게 제일 좋죠. De a nászút az a legjobb, hogyha csak egyszer az életben. 근데 한국에서 신혼여행을 가장 많이 가는 데가 어디냐면 바로 제주도예요. De Koreában, aki a legtöbb helyre mennek a nászútra, az a Jeju szigetre mennek. 한국 안에서. Ugye Koreában belül. 왜? Miért? 제일 아름다워. Mert ott a legszebb, legcsodálatosabb hely. 저도 그렇게 생각해요. Én is tényleg így is gondolom. 근데 한국 사람들도 제주도를 그렇게 가기가 쉽지는 않아요. De még a koreáknak sem könnyű, hogy ott a Jeju szigetre eljussanak. 왜냐면 그 정말 이야기한 것처럼 그 섬이거든요. Mert ugye mondta, hogy ez egy sziget. 그 섬이 그 마르게테 시게트 이런 섬이 아니고. És nem ilyen sziget, hogy most a Margit szigetre rögtön ki tudunk ugrani. 정말 그 섬이 커요. Hanem igazán nagy az a sziget. 그래서 이제 거기를 가려면 보통 비행기로 가거나 아니면 배로 가거나. Általában vagy repülővel mennek oda, vagy hajóval. 그런데 거기는 한국인데도 육지하고 좀 날씨도 조금 다르고 하여튼 좀 그 식물들 이런 게 좀 달라요. Ott más a növényzet, a virágzat, meg ugye az időjárás is. 그러니까 한국에 딱 육지에서 딱 거기 가면 꼭 외국에 온 느낌을 받을 수 있어요. És mondta, hogy innen ugye a szárazföld, hogy oda elmenni, akkor mondta, hogy a külföldre mennénk el. 사람들이 더 좋아하죠. Ezért is szeretik jobban. 그러니까 이제 그래도 멀기 육지에서 멀기 때문에 한국 사람들도 거기에 평생 한 번도 못 가본 사람들도 많아요. És ezért tényleg vannak, akik a koreai közül is, akik nem tudnak egyszer se eljutni odáig. 그런 데예요. Olyan hely, az a hely. 근데 이번에 어느 날 마리아하고 제 아내가 이제 홈스테이지를 제주도로 간 거예요. De milyen nagy szerencsés dolog, hogy az Anna Mari, ugye meg a Mária, meg a feleségem pont oda kerültek ugye homestayre. 저 깜짝 놀랐어요. Én amikor először meghallottam, úgy meglepődtem. 어떻게 제주도로 그 민박을 갔지? Hogyan tudtak ilyen lehetőséget kapni, hogy a Jeju szigetre tudtak elmenni? 그거 진짜 갈 수가 없는 데거든요. Mert igazából nem olyan könnyen lehet ám oda elmenni. 내가 이야기 들어보니까 그 선생님이 그 반사 이제 그 학생들도 그렇고 우리 여기 시니어도 그렇고 이제 반이 있어요. 반을 나눠요. Mert ugye tudjátok, hogy a táborban vannak ugye csoportokra vannak osztva, és annak a csoportnak ugye a tanára,
근데 그 이제 그 담임 선생님이 누구냐면 제주도의 교회 목사님의 사모님이었어요. És ugye annak a tanára pont, melyik tanár volt, aki a Csegyü-szigetnek a gyülekezetének a lelkészű felesége volt. 그래서 홈스테이지를 보통 이제 홈스테이지를 이제 그 뭐 우리 형제자매님들 집이나 아니면 이렇게 또 뭐 그 선생님 그 있는 곳이나 그렇게 보통 가거든요. És általában mindig oda szoktak menni ugye a homestayre, ahol a csoport tanára, ahol jött, ugye ahol a gyülekezethez, ahol tartozik. 근데 이제 그 사모님 제주도니까. És ugye annak a csoportnak a tanáruk ugye a Jeju-do szigeténél. 자기 반을 데리고 크게 진짜 마음먹으셨더라고. ezért- 자기 반을 데리고 제주도로 간 거야. Ezért ő is egy nagy döntést hozott, hogy akkor elvitte a csapatát, ugye a Jeju-szigetre meghívta. 그래가지고 이 사람들 간 거예요. És így kerültek oda. 제가 그 얘기 들었는데 야 진짜 하나님이 참 은혜를 베풀어 주셨고. Ahogyan én ezt hallottam, hogy wow, milyen nagy Isten kegyelmét kapták. 우리가 학생들도 해마다 그 한국을 가가지고 학생들도 우리가 10년 넘게 학생들이 이렇게 한국을 갔는데 캠프 참석했는데. Mert ugye már 10 éve, hogy folyamatosan ugye évente egyszer kimennek Koreába táborra részt venni. 근데 한 번도 학생들 중에 제주도로 가본 학생들은 아마 없을 거예요. De azok a diákok közül még senki sem volt, akinek lehetősége lett volna, hogy a Jeju-szigetre 그 elmenjen. 학생 중에 2번, 3번 갔다 온 애들. Voltak, akik közül kétszer-háromszor is kijutottak Koreába. 한 번도 제주도 못. De közülük sem volt egyetlen, aki ki tudtak menni ugye Jeju-szigetére. 이번에 이 팀은 처음으로 한국 갔는데 바로 제주도. De ez a csapat pedig először jutott ki Koreába, és első alkalommal már a Jeju-szigetre is eljutottak. 야, 참 은혜 입었다. Szóval, jaj, milyen nagy kegyelmet kaptak. 그런 생각이 들어요. Így gondoltam. 그래서 이번에 그 이제 그 한국에서 이렇게 시간들을 보내고 이렇게 돌아오게 됐는데 És ugye így ilyen nagyon áldott időket tudtunk tölteni, és úgy jöttünk vissza. 제 마음이 너무 감사했었고 Nagyon hálás voltam az én szívemben. 오늘 또 이제 가면 또 힘든 것도 있고 또 불편한 것도 있어요. Persze, nem minden jó, amikor ugye kimegyünk. Vannak kellemetlen dolgok, vannak ugye kényelmetlen dolgok is. 근데 이제 성경에 모든 것이 합력하여 선을 이룬다잖아. De azt mondja Isten a Bibliában, hogy mindent javunkra válik. 그게 왜 그렇게 되냐면 És ugye miért így lesz? 그 모든 것들을 하나님이 허락하셨기 때문에. Mert minden dolgot Isten megengedett. 그 사람들은 그냥 하나님이 허락하신 일들을 만나는데 Igen, az emberek találkoznak azokkal a dolgokkal, amit Isten megengedett. 하나님 우리에게 어떤 일들 모든 걸 허락하실 때 És amikor Isten megenged dolgokat, 하나님 허락하실 때 하나 이제 초점을 맞추고 허락하시는 게 있어요. szóval van egy olyan dolog, amit Isten úgy enged meg, hogy valamire rá összpontosul, fókuszál, és úgy enged meg szándékosan dolgot. 하나님 우리에게 어떤 일을 허락하실 때 뭘 생각하고 허락을 하시냐면 Amikor Isten valami megenged dolgokat, akkor mire gondolva enged meg? 이게 내가 이걸 이 사람한테 허락을 하는데 Igen, én ezt ennek az ember számára ezt megengedem. 이 사람한테 이 영혼에 이 사람의 신앙의 믿음에 도움이 될지 안 될지를 하나님 생각하세요. Erre gondolkodik, hogy arra az embernek a hitéletére, az ő lelkére segítségre lesz-e, vagy sem. 하나님 그것만 생각해요. Isten csak erre gondol először. 그리고 이게 도움이 됐다고 딱 판단하시면 És amikor úgy dönt, hogy ez segítségre lesz az ő hitéletére és az ő lelkére, 하나님 허락하세요. akkor Isten megengedi. 그 사람이 이걸 좋아할지 안 좋아할지 생각 안 해요. Arra nem gondol, hogy most az az ember fogja ezt szeretni, vagy nem fogja ezt szeretni. 하나님 이 사람에게 이게 이 사람 영혼에 좋을지 안 좋을지만 생각하세요. Arra gondol, hogy ez a dolog annak az embernek a lelkére, a hitéletére szükség lesz, és jó lesz, vagy sem. 제가 오늘 아침에 이제 이 부분을 가만히 생각하다가 Ma reggel ezen egy kicsit így elgondolkodtam. 자 우리 여기도 이제 아이들이 있는데 Itt vannak ugye diákok, gyerekek, 그리고 부모님 있잖아요. és vannak szülők. 자 그러면 부모님이 아이들을 위해서 음식을 만들지 않아요. És amikor a szülő az ő gyerekért készít ételt, 그리고 간식도 만들어. meg ugye készít ugye uzsonnát, vagy desszertet, 아니면 또 뭐 사서 주기도 하겠죠. vagy valamit vesz és úgy is adhat. 자 그러면 뭘 만들든지 사든지 해서 아이들한테 먹을 걸 줄 때 뭘 Vagy készít, vagy vesz, és amikor odaadja a gyermekének, 가장 중요하게 생각해요. mit gondol legelőször fontosnak? 저도 우리 아이들이 지금은 컸지만 아이들이 뭐 처음부터 이렇게 큰 건 아니잖아요. Nekem is vannak gyermekeim, ők is voltak kicsik, ugye nem ilyen nagyként születtek 자 már. 그러면 우리도 음식을 만들거나 사가지고 애들한테 줬단 말이에요. És mi is elkészítettük ételeket, vagy vettünk és odaadtuk. 그 우리는 뭘 생각한 줄 알아? Tudják, hogy mi mire gondoltunk először? 자
제일 먼저 생각하는 거는 이거를 애들이 좋아하느냐 안 좋아하는 걸 생각하는 게 아니에요. Nem arra gondoltuk legelőtt, hogy ez az én gyermekem ezt szeretni fogja vagy sem. 그건 두 번째, 세 번째예요. Az a második vagy a harmadik pont volt. 제일 처음에 뭐 생각해요? Legelőször mi volt, amire gondoltunk? 이게 애들한테 건강에 좋냐 안 좋냐. Hogy ez az étel, ez a dolog ugye egészséges lesz az én gyermekemnek, vagy sem? 이걸 먹고 애들이 건강해지겠냐 안 Hogy 건강해지겠냐. ez az étel nekik számukra majd jó lesz a növekedésben, egészségre, vagy nem? 자, 그걸 제일 먼저 생각해요. Ugye ezt gondoltuk legelőször. 아무리 이걸 애들이 좋아해도 Bármennyire is szeretik ezt a gyerekek, 이걸 애들이 먹었을 때 건강에 별로 안 좋다. de ugye ha sokat esznek ebből, és az egészségükre nem lesz jó, 그럼 안 줘요. akkor már nem adunk többet. 조금만 줘요. Csak kicsit adunk. 근데 어떤 거는 애들이 별로 안 De 좋아해요. vannak olyan étel, amit nem szeretnek a gyerekek. 예를 들면 뭐 시금치 같은 Nem tudom, spenót, 거. 별로 애들이 안 mert 좋아해. ugye ilyeneket ugye annyira nem szeretik a gyerekek. 우유 같은 것도 별로 안 좋아해. Vagy a kelbimbo, vagy ugye a tej. 이런 거 별로 안 좋아해. Ugye ilyeneket annyira kerülik. 그래도 우리는 줘요. De akkor is megadjuk neki. 안 먹어 싫어 그래. Jaj, nem szeretem, nem akarom. 먹어. De azért egyél ebből egy kicsit. 뭘 싫어해 먹어. Egyél egy kicsit. 우리가 먹여요. És aztán tényleg egy kicsit ugye azért 왜 etetjük, 몸에 좋으니까. mert nagyon jó az egészségnek. 야, 네가 좋아하는 거 먹으면 절대 너 건강 안 해줘. Mert ugye csak azt teszed, amit te szeretsz, akkor nem tudsz egészséges lenni. 이거 안 좋아하지만 Lehet, hogy nem szereted, 이걸 먹어야 건강해져. de akkor leszel tényleg egészséges, hogyha abból is egy kicsit eszel. 아무 소리 하지 말고 먹어. Ezért tényleg próbálj meg kicsit enni. 싫어 안 먹어. Ja, de én nem akarom. 혼나고 먹을래. 그냥 먹을래. Úgy, kikapva akarsz enni, vagy csak úgy szeretnél lenni? 그냥 먹을래. Akkor csak úgy. 그 생각 잘했어. Nagyon jól gondolkodtad, akkor csak egy kicsit akkor egyél. 그냥 먹어. Csak finoman egyél. 그래가지고 먹여요. És akkor így etetjük. 이제 뭘 생각합니까 제일 먼저? De először mire gondol? 이게 애들한테 건강에 좋은지 안 좋은지 A 생각. szülő, hogy a gyereknek ez egészséges, vagy nem? 그리고 이제 애들이 좋아하냐 안 좋아하냐 두 번째 세 번째. Aztán második, hogy ezt a gyermekem szereti, vagy sem, és stb. 자, 그러니까 하나님 우리 인간한테 뭘 주실 때도 Amikor Isten az embernek valamit ad, 하나님 뭘 가장 먼저 생각해요? mit gondol legelőször 이게 Isten? 우리 영혼에게 좋을지 안 좋을지. Hogy ez az én lelkemnek jó, vagy sem? 그걸 가장 먼저 생각해요. Legelőször erre gondol. 근데 이제 애들은 먹을 때 뭘 먼저 생각합니까? De amikor az ember, a gyerekek, amikor esznek, vagy valamit kapnak, mire gondolnak legelőször? 애들이 우리한테 막 요구할 때가 있잖아요. Ugye valamit, amikor a gyermek valamit akar a szüleitől. 이거 사줘, 이거 먹고 싶어 막 이렇게 Jaj, 한다. ezt vedd meg nekem, én ezt szeretném. 그럼 애들은 뭘 생각해요? Ők mire gondolnak legelőször? 자기들 건강 Az ő 생각하겠습니까? egészségükre? 애들은 전혀 자기 A 건강 gyerekek az egészségükre egyáltalán nem figyelnek, nem Ez gondolkodnak még abban az időben. Mire gondolnak csak? 애들은 저 입에 그냥 맛있느냐? Hogy az ő szájában ez ízlik-e vagy sem? 그것만 생각해요. Csak arra gondol. 그리고 자기들 입에 좋아하는 그것만 요구해요. És akkor csak azt kérik, ami az ő ízének, ugye ezt kedveli. Ami finom. 그래서 그것만 이제 먹으려고 한다는 거예요. És ugye csak azt akarja enni. 그게 이제 부모님하고 부딪힐 때가 많죠. És emiatt ugye vannak ugye nézeteltérések a szülőben. 중요하게 생각하는 게 다르죠. Mert más, amit fontosnak gondol. 자, 하나님은 우리 인간도 마찬가지라고. Isten és ugye mi közöttünk is ugyanígy van. 하나님 우리한테 뭘 허락하신다는 거예요. Isten valamit megenged 뭘 számunkra. 주시려고 한다는 거예요. Valamit szeretne adni. 그럼 하나님 뭘 중요하게 생각하고 우리한테 뭘 주냐는 De 거예요. Isten mit gondol fontosnak, és azok után mit ad? 그리고 뭘 중요하게 생각하고 허락하겠냐는 거예요. És mit gondol fontosnak, és azok után enged meg dolgokat? 그런데 이제 우리가 알아야 되는 거는 하나님이 중요하게 생각하고 내가 중요하게 생각하는 건 반드시 달라요. De amit tudni kell, hogy amit Isten fontosnak gondol, meg amit én fontosnak gondolok, eltér. 애들하고 부모하고도 다른 거예요. Ahogyan a szülő és a gyermek között is eltér, 그러면 하나님 우리 인간 사람 훨씬 더 그게 차이가 많이 akkor az ember és Isten között pedig még annyival inkább. 그러니까 우리가 내가 원하는 걸 하나님한테 자꾸 받으려고 해야 되는 게 Szóval 아니고 nem azt kell mindig kapni, amit én akarok Istentől, Uriga, amit én akarok, és azt kell megkapni Istentől, 믿어야 한다는 hanem Istenben kell hinni, 거예요. 하나님은 나를 위하시는 hogy 분이다. Isten én értem van. 하나님이 나에게 허락하시는 거는 나에게 하나님 보실 때 나에게 이게 좋다고 여기셨기 때문에 허락하시는 És 거예요. amit Isten megenged, az azért, mert ő úgy gondolta, hogy számomra ez nekem jó. 하나님 나한테 좋은 걸 주신다고 하셨다. Mert Isten azt mondta nekem, hogy nekem jót ad. 그걸 우리가 믿어야 하는 거예요. És nekünk ebben hinni kell. 그러면 하나님은 반드시 하나님 허락하신 모든 것이 우리에게 반드시 그 협력해서 반드시 선을 이루게 돼 있다는 거예요. Akkor minden dolog, amit Isten megenged, az minden javunkra válja. 그리고 하나님의 말씀이에요. Ez Isten igéje.
그걸 믿는 거예요. És mi ebben hiszünk. 그렇게 안 보일 때도 많아요. Persze többször van, amikor nem így látszódik. 그렇게 안 느껴질 때도 És 많아요. nem úgy érezzük. 왜요? Miért? 하나님 생각은 내 생각하고 다르니까. Mert Isten gondolt, és az ember gondolta más. 우리가 하나님처럼 볼 수가 없어요. És nem tudjuk úgy látni, mint Isten. 우리가 하나님처럼 생각할 수가 없다고. Nem tudjuk úgy gondolkodni, mint Isten. 그러니까 내가 하나님처럼 보려고 노력할 필요도 없어요. Ezért nem úgy kell igyekeznem, hogy úgy lássak, mint Isten. 하나님처럼 느끼려고 할 필요도 Nem 없어요. úgy kell igyekeznem, hogy úgy érezzek, mint Isten. 하나님 우리한테 그걸 요구도 안 해요. Nem is mondja ezt Isten 오늘 하나님 tőlünk. 우리한테 이렇게 이야기했어요. Hanem inkább Isten úgy szól, 네 생각은 내 생각은 다르다. a te gondolat és az én gondolatom teljesen más. 네가 보는 거 내가 보는 거 Amit te 다르다. látsz és amit én látok, teljesen más. 너는 외모만 본다. Te csak a külsőt nézed, 나는 마음 én 중심으로 pedig a 본다. szív belsejében nézek. 네하고 내가 보는 게 다르다. Ezért más, amit látunk. 그러니까 나는 네한테 네가 나처럼 생각해 주라고 요구하지 않는다. Ezért nem is várom el tőled, hogy úgy gondolkodj, mint én. 또 나는 네가 나처럼 보게 되기 또 보라고 보려고 노력해라고도 요구하지 않는다. És nem is kérem tőled, hogy úgy gondolkodj, mint én. 넌 나처럼 볼 수도 없고 Meg úgy láss, de te nem tudsz úgy látni, mint én. 너는 나처럼 생각할 수도 Nem is 없다. tudsz úgy gondolkodni, mint én. 그러니까 네가 하나 분명히 알아야 돼. Ezért egy dolgot, amit pontosan tudnod kell, 내가 너를 위한다. az, hogy én érted vagyok. 내가 너에게 반드시 좋은 걸 준다. És én neked feltétlenül csak jót adok. 믿어라. Csak ebben higgy. 하나님은 이거를 요구한다. És Isten tőlünk ezt kéri. 자, 그러면 하나님이 우리에게 허락하신 일들을 마음으로 감사하고 받을 수 Akkor tudjuk tényleg hálával, szívvel fogadni, amit Isten ad számunkra. 이해가 안 돼도 Akkor is, ha nem értjük, 그렇게 안 보여도 ha nem is látjuk úgy, 받을 수 있어요. csak tudjuk fogadni. 자, 그러면 하나님이 이제 시간이 지나면 왜 하나님이 그 일을 나에게 허락하셨는지를 반드시 가르쳐 És 줘요. azok után idővel Isten megmutatja, hogy miért engedte meg azt a dolgot. 그래서 우리가 그 부분을 좀 이렇게 알 수 있으면 좋겠어요. És kíván, hogy a testvérek is ugye ebben tudják meg a dolgokat. 오늘 우리가 오전에 요한복음을 좀 Ma délelőtt szeretnénk együtt megkeresni a János evangéliuma. 2장 János evangélium a második fejezet. 2장 1절부터 János evangélium a második fejezet első versétől 11절까지 이제 11. versig felolvasom. És harmadnapon mennyegzőlőn a Galilei Kánában, és ott volt a Jézus anyja, és Jézus is meghívatték az ő tanítványaival együtt a mennyegzőbe. És elfogyván a bor, a Jézus anyja mondanéki, nincs boruk. Mondanéki Jézus, mi közöm nékem te hozzád, ó asszony, nem jött még el az én órám. Mondd az ő anyja a szolgáknak, valamit mond néktek, megtegyétek. Vala pedig ott 6 köveder, elhelyezve a zsidók tisztálkodási módja szerint, melyek közé egybe 2-3 métréta fér vala. Mondanékig Jézus, töltsétek meg a vedreket vízzel, és megtölték azokat színi. És mondanékig, most merítsetek, és vigyetek a násznagynak, és vittek. Amint pedig megízleli a násznagy a borrá lett vizet, és nem tudja vala honnét van, de a szolgák tudták, akik a vizet merítik vala, szólítá a násznagy a vőlegényt, és mondanéki, minden ember a jóbort adja fel először, és mikor megittasodtak, akkor az alábbi valót. De a jóbort ekkora tartottad. Ezt az első jelt a Galilei Kánában tevé Jézus, és bemutatta az ő dicsőségét, és hívének benne az ő tanítványai. 이제 11절에 이야기한 것처럼 이 예수님이 이 땅에서 행하신 예수님이 이 땅에서 인간을 위해서 행하신 첫 번째 기적이라고. Ez volt az első csoda, amit Jézus az emberért tett. 이 땅에서. E földön. 자, 그렇게 이제 11절에 이야기하고 Ugye így a 11. versben ezt írja. 자, 이제 우리가 예수님이 우리를 위해서 이 땅에서 행하신 첫 번째 이 표적을 통해서 하나님 우리한테 예수님 뭘 알려주고 싶으셨냐? Jézus ezáltal mit akart megmutatni, mit akart nekünk velünk tudatni az első jel csoda által? 자, 그걸 우리가 딱 정확하게 알면 우리를 향한 예수님의 마음을 정말 잘 느낄 수 있다. Ha ezt pontosan megtudjuk, akkor megtudhatjuk pontosan irántunk Jézus szívét. 왜냐하면 인간을 위해서 이 땅에 우리를 위해서 이 땅에 오셨는데 Mert miértünk jött le Jézus erre a földre? 예수님 자기가 그냥 오고 싶어서 온 게 아니잖아요. Nem azért jött le, mert ő akart jönni ide a földre. 네? 자기가 얼마나 능력이 많고 자기가 얼마나 대단한 걸 보여주고 싶어서 온 게 아니라. Nem azért jött le, hogy megmutassa, hogy ő milyen nagyszerű Jézus, és milyen nagy hatalma van. 예수님 이 땅에 오신 것은 Az, hogy Jézus lejött erre a földre, 하나님의 뜻이었습니다. Isten akarata volt. 자, 그래서 우리가 요한복음 3장 16절에 잘 나타났잖아요. Ezért a János 3.16-ban nagyon jól meg is mutatja. 하나님이 우리를 이 세상을 너무 사랑하셨는데. Mert az Isten oly nagyon szerette a világot. 근데 이 사랑한 이 세상이 지금 멸망으로 가고 있다는 겁니다. De ez a világ pedig most a pusztulás útján halad.
그냥 이제 그냥 멸망 안에 있었단 말이에요. vagyis a pusztulásban volt. 그 성경에 인간이 지옥을 가기 위해서 해야 될 일이 뭐냐? És ugye van az, hogy mit kell tenni az embernek, hogy azért, hogy pokolba jusson? 아무것도 없어요. Semmit nem kell tenni. 가만히 있으면 지옥 가요. Csak hogyha ha úgy nyugton van, akkor is a pokolba jut. 이미 멸망으로 정해진 상태로 태어났다 이 말이에요. Szóval már úgy született erre a világra, hogy ő ugye a halál, ugye pusztulás útján van. 그러면 인간이 지옥을 안 가기 위해서 뭘 해야 되느냐? De akkor mit kell tenni az embernek azért, hogy ne menjen a pokolba, ne jusson a pokolba? 인간이 뭘 하면 지옥을 안 갈 수 있겠어요? Mit kell tenni az embernek azért, hogy ne jusson a pokolba? 그것도 답이 똑같아요. Ugyanaz a válasz. 아무것도 없어요. Semmit nem tud. 인간이 지옥을 가기 위해서도 아무것도 할 필요가 없는 Az 거죠. ember azért, hogy a pokolba jusson, azért se kell semmit se tennie. 인간이 지옥을 안 가기 위해서는 뭘 하면 되냐? De akkor mit kell tenni az embernek, hogy a pokolba ne jusson? 아무것도 없어요. Semmit nem tud tenni. 아무것도 할 수 없다 이 말이에요. Ez azt jelenti, hogy tényleg nem tud az ember mit tenni azért, hogy ne jusson be a 지옥을 pokolba. 안 가기 위해서. Azért, hogy ne jusson be a pokolba. 근데 이걸 몰랐던 예수님 이 땅에 계실 때 이걸 몰랐던 한 부자 청년이 율법사가 예수님 찾아오죠. De volt egy gazdag ifjú, egy törvénytudó, aki ezt, amikor Jézus a földön járt, nem tudta ezt. 그 예수님 찾아와서 물어보잖아요. És ezért Jézus felkereste és kérdezte. 내가 뭘 해야 영생을 얻겠습니까? Mesterem, mit kell tegyek azért, hogy az örök életet 이 elnyerjem? 사람은 그걸 몰랐단 말이에요. De ez az ember nem tudta ezt. 지가 뭘 하면 영생을 얻을 수 있을 거라고 Ő 착각했어요. azt gondolta, hogy ha ő valamit tesz, akkor el tudja nyerni az örök életet. 지가 뭘 하면 지옥에 안 갈 수 있고 천국에 갈 수 있다고 Ő 생각해요. azt gondolta, hogy ha ő valamit tesz, akkor, nem tud, akkor meg tudja tenni, hogy a mennyországba jusson, és ne a pokolba. 그래서 이걸 몰랐기 때문에 De mivel ezt nem tudta. 뭘 해서 안 갈 수 있는 게 아니에요. Nem az van, hogy ha ő valamit tesz, akkor nem kerül be a pokolba. 예수님이 이 땅에 오신 그 자체가 그걸 보여주는 거예요. Már maga az, hogy Jézus csak hogy erre a világra lejött, ez már mutatja ezzel. 인간이 할 수 없었기 때문에. Hogy mivel az embernél lehetetlen volt. 예수님만 할 수 있기 때문에. És mivel az ember nem volt képes, hogy ezt megtegye, hanem csak Jézus, 그래서 예수님이 이 땅에 오신 거란 말이에요. ezért jött le Jézus erre a földre, mert csak nála volt ez lehetséges. 그래서 하나님이 예수님을 이 땅에 보내신 És 거예요. ezért Isten leküldte Jézust a földre. 인간은 멸망 가운데 있는데 Mert az ember a pusztulásban van, 인간이 거기 스스로 뭘 해서 벗어날 수가 없었기 때문에 és az ember önmagától ott nem tudott megszabadulni, hogy valamit tegyen is. 하나님이 그런 인간을 위해서 예수님을 보내신 거란 És 말이에요. ilyen emberért Isten Jézus küldte le. 그러니까 예수님 이 땅에 오신 걸 통해서 하나님 두 가지를 가르쳐주고 있잖아요. És azzal két dolgot mutat Isten, hogy Jézus leküldte erre a földre. 너는 지금 멸망 안에 있는데 네가 거기서 벗어날 수 있는 네가 할 수 있는 건 아무것도 없다. Te most a pusztulásban vagy, és azért, hogy innen megszabadulj, te semmit nem tudsz ezért tenni. 그리고 두 번째는 második, 나는 네가 그래서 네가 멸망을 당해야 되는데 나는 네가 그렇게 멸망을 당하는 걸 원하지 않는다. és pusztulásra kellene, hogy jussál, de én nem akarom, hogy te pusztulásra juss. 그래서 예수님을 이 땅에 보내신 거란 말이야. Ezért küldte le Jézust. 자, 그러니까 우리가 이 땅에 오신 예수님을 통해서 이 두 가지를 하나님이 보여주신 거예요. És az erre a földre lejött Jézuson keresztül Isten két dolgot mutat. 그래서 요한복음 3장 16절 그 이야기를 해주고 있잖아요. És ezt a János 3.16-ban ezt meg is mutatja. 하나님 세상을 너무 사랑했다. Mert Isten olyannyira szerette a világot, 예수님을 이 땅에 보냈다. hogy Jézus leküldte erre a földre, 왜 예수님이 오지 않으면 인간은 그냥 멸망을 당해야만 하니까. mert hogyha nem jön le az egyszülött fia Jézus, akkor az embernek pusztulásba kell, hogy jusson. 그리고 인간이 지금 멸망을 당해야 되는데 거기서 어떤 피할 수 있는 또 피할 어떤 길이나 능력이 인간에게는 아무것도 없기 때문에. Meg a pusztulás úton jár, de az embernek nincsen önálló valami kiútja, hogy abból megszabaduljon. 그래서 하나님이 예수님을 보내는 걸로 결정하셨다. És ezért Isten eldöntött, hogy akkor Jézus küldi le erre a földre. 너만 할 수 있으니까. De csak te tudod ezt megtenni. 네가 가라. Ezért te menj. 그래서 네가 인간이 멸망을 당하지 않도록 구원을 해라. És ezért te üdvözítsd meg azért, hogy az emberek ne pusztuljanak el. 자, 그래서 예수님이 이 땅에 오신 거라. És így jött le Jézus erre a földre. 자, 그러니까 제가 지난번에도 자주 말씀드린 것처럼 Ahogy a múltkor is ugye mondtam, 하나님이 성경 속에서 꼭 반드시 모든 어떤 말씀이나 예화나 어떤 사건 속에 어떤 일들 속에 반드시 반드시 이 두 가지를 정확히 보여주시고. ugye Isten két dolgot bármilyen példázatban, vagy bármilyen jelenetben ezt a két dolgot pontosan megmutatja. 첫 번째는 Az első, 하나님 앞에 우리의 모습. Isten előtt a mi képünket, 우리가 지금 어떤 위치에 있는지. hogy mi most hol vagyunk, hol állunk.
그걸 하나님 딱 보여주세요. Először Isten ezt megmutatja. 하나님이 보시는 우리의 모습. Azt a mi képünket, ahogyan Isten lát minket. 우리가 보는 거 말고, Nem azt, amit ahogyan látom én magamat. 우리가 느끼는 나 말고, Nem azt az ént, amit én ahogyan érzem magamról, 하나님이 보시는 나. hanem az az én, ahogyan Isten lát engem. 그걸 하나님 딱 보여주시고. Ezt Isten először megmutatja. 그리고 두 번째, Második, 그런 나를 향한 하나님의 마음을 보여주시고. ilyen irántam lévő Isten szívét megmutatja 그 두 nekem. 가지를 반드시 보여주시고. Ezt a kettőt bármilyen példázatban jelenetben megmutatja ezt a kettőt. 그러니까 우리가 모든 말씀 속에서, Ezért minden ugye 또 igében, 예화 속에서, vagy 어떤 példázatban, 사건 속에서 vagy valamilyen jelenetben 우리가 그 두 가지를 발견할 수 있어요. ezt a kettőt fel tudjuk ismerni. 근데 이제 많은 사람들은 그런 걸 잘 몰라요. De nagyon sokan ugye ezt annyira nem ismerik, 그냥 좋은 말씀이라고 생각해요. hanem nagyon csak jó igének tartják. 그냥 착하게 살아란 말이잖아. 착하게 Hát, 살아라. hogy jól éljen az ember, jó 나쁜 emberként. 짓 하지 말고 착하게 살아란 말 아니에요? Nem, hogy ne csináljon rosszat, hanem jó emberként éljen. Nem erről szól az egész? 그러니까 뭐 읽어서 나쁠 거 없지. Ezért nem rossz, hogyha ezt elolvasok persze a Bibliát, 그런 식으로 생각해요. és akkor így gondolja. 그럴 것 같으면 뭐 이렇게 두껍게 이야기할 필요는 뭐 있어? Hát akkor nem is kell ilyen vastagon ugye megírni ezt a Bibliát. 저 A4 용지 하나만 다. Én szerintem csak egy A4-es lapra leírjuk, hogy mit kell, mit nem. 나쁜 짓 하지 말고 착하게 살아라. Hogy ne csinálj rosszat, jó emberként éljél. 만약 이 말 안 들으면 네 알아서 해라. Hogyha ha ezt nem fogasszod, akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz a következménye. 간단히 그렇게 쓰면 되는 거 Hát 아니에요? én nagyon egyszerűen így összefoglalható. 근데 이제 우리가 이 예수님의 첫 번째 이 행하신 이 기적을 통해서 하나님은 그걸 예수님은 그걸 분명히 나타내셨다. De Jézus itt pontosan megjeleníti itt is az első csodájában. 자 여기 이제 이 첫 번째 기적이 뭐였습니까? Mi volt az első csoda Jézusnak? 자 물을 포도주로 바꾼 Hogy a vízből borrá tette. 그게 첫 번째 기적. Ez volt az első csodája. 물을 포도주로 바꾸셨어요. Hogy vízet borrá tette. 왜 물을 포도주로 바꿨느냐? Miért kellett a vizet borrá változtatni? 물보다 포도주가 좋아서 그렇습니다. Azért, mert a víznél jobb a bor. 헝가리는 물값이 비싸요? 포도주값이 비싸요? Magyarországon mi a drágább, a víz vagy a bor? 포도주가 비싸죠. A bor az drágább, ugye? 그러니까 예수님이 야 내가 네 돈 야 물값보다 포도주값 비싸니까 내가 좋은 거 줄게. 그래서 바꾼 겁니다. És ezért ugye változtattam meg Jézus, hogy mivel a bor az értékes, meg drágább, ezzel akkor nektek is megváltoztattam borrá a vizet. 자, 예수님이 물을 포도주로 바꾸는 일을 통해서 뭘 우리한테 알려주고 싶으세요? Neki mit akart megmutatni azáltal, hogy a vizet borrá változtatta? 자, 지금 이 혼인 잔치집에는 물이 필요했던 게 아니고 포도주가 필요했잖아요. Ennél a menyegzőnél nem vízre volt szükség, hanem borra volt szükség. 물론 물이 필요해요. 사람 사는 데 Persze 있어서. az embernek az, hogy életviteléhez kell a víz, 근데 지금 이 가나 혼인 잔치집에는 뭐가 필요합니까? de itt a menyegzőnél mi volt szükség? 포도주가 필요했다. Borra volt szükség. 포도주가 필요했는데 포도주가 없었단 말이에요. Borra volt szükség, de nem volt bor. 포도주는 없고 물만 있었다는 거예요. Nem volt bor, hanem csak víz volt. 그래서 예수님이 물을 포도주로 És 바꿔주셨다는 거예요. ezért Jézus a vizet borrá változtatta. 하나님은 이걸 통해 우리에게 뭘 알려주고 싶어요? Ezáltal neki Jézus mit akar mutatni? 자, 여러분은 우리가 여러분들 지금 여러분들 마음에 필요한 게 있을 거 아니에요. Biztos, hogy az önök szívükben is van, ami szükséges dolgok. 여러분 가정에, Az önök családjában, 여러분 삶 속에 az önök életükben. 필요한 게 있을 거 아니에요. Biztos van, amilyen szükséges dolgok. 이 지금 가나안 어린 잔치집에는 포도주가 필요해요. Ennél a Kánai menyegzőnél borra volt szükség. 근데 그게 없었단 말이에요. De 모자란 pont 말이에요. az nem volt, elfogyott. 자, 그러면 여러분들 삶 속에 여러분의 생활 가정 속에는 뭐가 지금 필요한데 없습니까? Akkor az önök életükben mi az, amire szükség van, de nincsen? 생각을 해보세요. Csak gondoljanak el. 내가 우리 내 삶 속에 이게 필요한데 이게 없다. De az én életemben erre lenne szükség, de ez most nincsen. 뭐 예를 들면 나는 직장이 필요한데 직장이 없다. Nekem munkahelyemre lenne szükség, de nincsen. 아니면 나는 지금 좋은 성적이 필요한데 나는 뭐 너무 지금 성적이 안 나온다. Nekem most jó eredményre van szükség, de nincsen. 아니면 나는 우리 가정에는 서로 간에 믿음이 필요한데 믿음이 없다. Vagy a családon belül kellene bizalom, de az nincsen. 사랑이 필요한데 사랑이 없다. Vagy szeretet, de nincsen. 뭐 그런 여러 게 있을 줄 아네. Ugye 이게 아니에요. többfélék lehetnek. 나는 뭐 친구가 필요한데 친구가 Nekem 없다. barátomra lenne szükség, de nincsen. 뭐 있을 거 아닙니까? Ugye vannak ilyenek.
자, 여러분, 그럼 한번 생각해 보시라. És akkor ugye így erre elgondolkodunk. 자, 지금 이 가나온전 잔치집에는 포도주가 필요했는데 포도주가 없었어. Ugye a Kánaán mennyegzőnél is borra volt szükség, de nem volt bor. 반대로 물만 있었단 말이야. Hanem csak ellenben csak víz volt. 우리 삶 속에 이런 것들이 있잖아. A mi életünkben is ugyanilyenek vannak. 있어야 되는 거는 없고, Hogy aminek kellene lennie nincsen, 없어야 되는 거는 많고, ami nincs szükség, de abból nagyon sok van. 우리 집에는 기쁨은 없고, Ugye az én családomban, az életemben nincsen öröm, 슬픔은 많고, hanem csak nagyon sok a szomorúság. 감사는 없고, Nincs olyan sok hála, 불평은 많고, de a panasz az nagyon sok van. 사랑은 없고, 서로 간에 믿음이나 사랑은 없고, Egymás között bizalom vagy szeretet nincsen, 그냥 원망, 그 미움만 있고. hanem zúgolódás, gyűlölet az van sok. 자, 이런 어떤 상황들이 없냐는 겁니다. És ilyen esetek ugye nincsenek önöknél is. 자, 이건 우리에게 지금 그 부분을 이야기를 해주고 És 있어요. nekünk ezt a részét ugye ezt mutatja. 자, 이제 그러면 우리 마음속에 이제 그 없는 것들, 부족한 것들 때문에 이제 힘들어하고 뭐 고통하겠죠. Akkor amiatt, ami miatt nincs, ugye emiatt ugye szenved az ember, 그리고 이제 그걸 이제 어떻게 해결해 보려고 애를 쓰겠죠. és ugye igyekszik azért, hogy ezt valahogy megoldja. 자, 우리는 만약에 지금 우리한테 막 어려움이 있고 불평이 뭐 이렇게 두려움이 있다면 Tegyük fel, hogy nekünk van valamilyen nehézség, vagy valamilyen félelem, 우리는 왜 우리 집에는 왜 이렇게 감사나 기쁨은 없고 이런 슬픔과 두려움만 있냐? hogy jaj, miért az én életemben, a családomban nincsen öröm, hála, és csak ilyen sötétség van. 나름대로 그 원인을 찾을 거 아닙니까? És ezért maga módján próbálja megkeresni azt az okát, 뭐 때문에 그런 건지, hogy mi miatt lehetnek ezek. 어떻게 하면 해결할 수 있는지. Hogyan kellene tenni azért, hogy ez megoldódjon. 자, 그거를 해결하려고 애를 쓸 거 아니에요. És akkor igyekszik azért, hogy ezt megoldja. 근데 이제 이 가나 혼인 잔치집에도 마찬가지였어요. Itt a Kánaán mennyegzőnél is ugyanígy volt. 자, 여기 포도주가 있어야 되는데 포도주가 없었어요. Bornak kellene legyen, de nem volt. 그러니까 여기 있는 사람들이 그 없는 포도주를 어디서 구해보려고 애를 썼을 거 아니에요. És igyekeztek azért, hogy valahogy ezt feltöltsék. 근데 그게 잘 안 됐단 말이에요. De nem ment jól ez. 만약에 여러분들이 지금 이런 상황이 있다면 Tegyük fel, hogy önök is ilyen helyzetben lennének, 여러분 이 말씀을 진짜 집중해서 들어야 돼요. akkor igazán nagyon figyelmesen kell most hallgatni erre az igét. 뭐 내가 막 이런 어려움이 있고 부족함이 있어서 그걸 해결해 보려고 애를 나름대로 애를 쓰고 많이 했는데 Maga módján igyekeztem és próbálkoztam, hogy ezt a hiányosságot, ezt a szükséges dolgokat kitöltsem. 그게 제대로 해결이 안 되고 있다면 És ha nem megy jól ez, 오늘 여러분 이 말씀 진짜 잘 들어야 돼요. akkor ma ezt az igére most nagyon jól figyeljenek. 왜냐하면 여기 보면 그 답이 잘 나와 있어요. Miért? Mert itt a válasz nagyon jól meg van írva. 그 천만다행인 건 예수님이 그걸 해결해 주고 싶어 하신다는. És milyen nagy szerencse az, hogy pont Jézus akarja is megoldani. 그게 예수님이 이 땅에 오셨을 때 맨 처음 하셨던 기적이었어요. Ez volt az első csodája Jézusnak a földön. 그걸 우리에게 잘 보여주고 있는 거예요. És ezt neki jól is meg is mutatja. 근데 이제 여기 보면 예수님이 이걸 어떻게 해결해 주는지를 잘 나타나 있다. 어떻게 해결해 주는지가. De ugye itt nagyon jól megmutatja, hogy Jézus hogyan oldja meg ezt. 자, 예수님이 물을 포도주로 바꿨잖아요. Ugye a vizet borrá 자, változtatta. 어떻게 바꾸는지가 잘 나와 있잖아요. Nagyon jól megmutatja, hogy hogyan változtatta meg. 자, 제가 한번 물어보겠습니다. Szeretnék egy kérdést tenni, 자, 예수님이 물을 포도주로 바꿨는데, hogy Jézus a vizet borrá tette, változtatta. 자, 어떻게 바꿨죠? Hogyan is változtatta Jézus vizet borrá? 어떻게 바꿨습니까? Hogyan változtatta meg? Változtatta át. 그렇죠. Így van. 어떻게 바꿨는지가 안 나와요. Nem írja le, hogy hogyan változtatta a vizet borrá. 여러분 우리가 음식 만들 때도 그 있잖아요. 그 순서가 있잖아요. Ugye, 레시피라 그래가지고 tudják, hogy amikor az ételeket készítünk, van egy recept, és akkor a sorrendje, hogy hogyan. 자, 뭐 준비물 있잖아요. 자, 우리가 보통 이 요리 프로 같은 게 있거든요. 요리 프로. És ugye vannak ilyen előkészületek, ilyen szakás programok vannak. 자, 오늘 우리가 다 같이 뭐 구야시 레베시를 만들어 보도록 Hogy 하겠습니다. ma megpróbáljuk a gulyásleves együtt 그 요리사가 elmegkészíteni. 나와서 이제 TV에서 이제 딱 이제 만드는 거예요. A szakács is előjön, és akkor ő megmutatja, hogy hogyan 그 kell. 이제 방송에 이제 TV에서 이제 보는 거예요. És 어떻게 a nézők ugye 만드는지. figyelik, hogy hogyan készíti el, 그럼 따라 하는 거예요. és akkor utánozza. 자, 그러면 이제 요리사가 이야기하는 거예요. Akkor a szakács elmondja, 자, 이제 먼저
그래서 우리가 오늘은 구야시 레베시를 만들어 보도록 하겠습니다. Akkor először a gulyáslevesért. 첫 번째 구야시 레베시에 들어가는 그 이제 재료를 설명해 드리도록 Először 하겠습니다. elmondom, hogy milyen alapanyagok szükségesek. 이제 뭐 돼지고기 뭐 1kg 뭐 이렇게 이야기한단 És 말이에요. akkor mondja, hogy akkor ebből hány kiló kell, meg stb. 그리고 뭐 소금 뭐 이렇게 막 이야기한다는 Sóból 거예요. ennyi. 자, 그걸 쫙 이야기를 해줘요. Végig elmondja, 자, 그러면 이제 그걸 딱 이제 또 보여주죠. 이렇게 다 보여줘요. és akkor megmutatja, 자, 이렇게 이제 이게 이런 게 필요합니다. és akkor ezekre van 자, szükség. 이제 다 Akkor 준비됐습니까? már minden elő van 네, készítve? 다 준비됐네요. 요, 자, rendben. 그러면 이제 첫 번째 이제 먼저 물을 끓이도록 하겠습니다. Jó, akkor először forraljuk el a vizet. 뭐 이런 솥에 물을 어느 정도 끓이고 이제 막 한단 És 말이에요. akkor stb. Így magyarázza. 자, 우리가 음식을 만들 때도 뭐 필요한 게 있고 그 과정이 있잖아요. Ugye vannak annak a folyamatai, ahogyan az ételeket elkészítjük. 지 마음대로 하는 게 아니잖아요. Nem ahogyan akarja. 자, 그럼 여기서 예수님도 물을 포도주로 만들었어요. Itt is Jézus a vizet borrá változtatta. 그러면 예수님 물을 포도주로 만들 때 어떻게 하셨냐는 거예요. De hogyan tette azt Jézus vizet borrá? 어떤 과정을 통해서 Milyen folyamaton keresztül 만드셨냐는 겁니다. tette így? 나와 있습니까? 여기? Ez így leírja, hogy hogyan változtatta át? 우리가 요한복음 2장 1절부터 11절까지 읽었는데 Itt most a János Evangélium második fejezet első versétől 11-ig felolvastuk, 자, 어떻게 물이 포도주로 바뀌었는지 hogy hogyan változott át a vízből borrá, 나와 있어요? azt leírja. 없지 않아요. Nincsen. 그럼 언제 바뀌었는지 De az, hogy mikor változott át, 그리고 언제 바뀌었을 것 같습니다. vajon önök szerint mikor változhatott át a víz a borrá? 자, 예수님이 처음에 이제 그 하인들한테 그 항아리를 가져오랬죠. Mert először ugye a vödröt ugye mondta, hogy hozzátok. 자, 여기 이제 그 7절에 보면 나오잖아요. A 7. 7절에. versben azt mondja, töltsétek meg a vedreket vízzel. 자, 그러니까 그 아마 여기 항아리에 저 비어 있었던 것 같아요. És értem, ugye üres volt a vödör, 그 가져오라는 거예요. és ezért mondta, hogy hozzátok ide. 그리고 거기다가 물을 채우라고. És azt mondja, töltsétek meg vízzel. 자, 그러니까 처음에 빈 항아리를 가져왔죠. Az üres vödröket elhozták, 자, 거기는 아직 포도주가 없습니다. ott még nincsen bor, 그래서 예수님 하인들한테 물을 채우라 de 했어요. Jézus azt mondta a szolgáknak, hogy vízzel töltsétek fel. És akkor feltöltötték. 그거 다 채웠지요? Feltöltötték, 자, 그러니까 이제 8절. és azok után a 8. versben ugye azt írja, hogy és mondta nekik, most merítsetek és vigyetek a násznagynak. 자, 물을 다 채우랬어요. Azt mondja, töltsétek vízzel 그거 színig, 다 채웠습니다. azt 했겠죠. mondja, színig feltöltöttük. 다 주라는 거예요. Azt mondja, vigyétek. 자, 그러면 지금 이제 7절, 8절 이 과정만 나오는데 Ez csak a 7. és a 8. vers szerepel most így. 그러면 이게 물이 포도주로 언제 변했겠습니까? De akkor a víz mikor változhatott át borrá? 알 수 있습니까? Ezt lehet tudni? 모르죠. Nem. 그럼 왜 이걸 정확하게 이야기를 안 하셨을까요? De vajon miért nem mondta ezt meg pontosan, hogy mikor, melyik pillanatban? 자, 그들이 물을 채울 때 Amikor feltöltötték vízzel. 그가 물이 막 그 항아리에 탁탁 떨어지는 순간 Ugye amikor ugye töltik a szolgák a vizet, és amikor ugye bele esik a víz, ugye a víz ugye a vödörbe, 물이 탁 떨어지는 순간 바로 그 즉시 포도주로 변했다. hogy akkor már rögtön ugye borrá változott, amikor már beleöntötték, 아니면 vagy 자, 그들이 물을 채웠다. vagy amikor feltöltötték, 그들이 분명히 물을 채웠는데 és egy vizet töltöttek fel, 그들이 떠서 갖다 주라 할 때 떠서 갖다 és azt mondja, 주니까 meríts és vigyétek, és akkor ezt tették, 그 중간에 그 물이 포도주로 변했다. és ugye a közben változott el ugye a borrá. 그렇게 나온다든지. Vagy így írja le, 아니면 갖다 줄 때도 분명히 물이었는데 vagy amikor elvitték, akkor is víz volt még, 이제 의장이 따서 딱 먹던 de amikor a 순간 násztagy, amikor már bevette a szájába, 그 마지막 순간에 물이 포도주로 és 변했다. akkor van az utolsó pillanatban, hogy a víz borrá 뭐 változott. 그래 나온다든지. Vagy így írja le. 그게 전혀 없어. De egyáltalán nem írja le ezeket a dolgokat. 그러니까 모른단 말입니다. Vagy azt mondja, hogy nem lehet tudni. 왠지 아세요? Tudják, hogy miért? 중요하지 않단 말이에요. Mert nem fontos. 하나님은 우리가 알아야 되는 건 반드시 기록해놔요. Amit nekünk tudni kell, azt Jézus leírja a Bibliában. 성경에 반드시 기록해놔요. Az le van írva a Bibliában, amit nekünk tudnunk kell. 우리가 꼭 알아야 되는 겁니다. Amit nekünk feltétlenül tudnunk kell 그건 arról. 반드시 기록해놔요. Az le van írva. 근데 기록 안 해놓은 거 있죠? De amikről nincs leírva, 그건 뭔 말이에요? az mit jelent? 중요하지 않단 말이에요. Hogy nem fontos, hogy azt tud. 그럼 여기서 지금 예수님이 중요하게 생각하는 거. Akkor itt mi az, amit Jézus nagyon fontosnak tart? 자,
그 물이 포도주로 언제 변했냐, 어떤 과정을 통해서 변했냐, 그거 중요하지 않다. Nem az a fontos, hogy hogyan változott a víz borrá, mikor változott át az borrá, 근데 중요한 건 물이 포도주로 변했습니다. hanem a fontos az, hogy a víz borrá lett. 근데 이제 이 물이 포도주로 바뀌기 위해서 가장 중요한 게 하나 있는데 És van egy legfontosabb, amikor ez a víz borrá lett annak a folyamatában, 그걸 정확하게 이야기를 해줘요. és ezt pedig nagyon pontosan leírja. 자, 물이 포도주로 바뀌기 위해서 반드시 필요한 과정. Mi az a feltétlen szükséges folyamat ahhoz, hogy a víz borrá legyen? 그게 뭡니까? Mi volt az a feltétlenül szükséges dolog? 그게 뭐죠? Mi volt az? 그렇죠. Így van. 자, 여기 보면 Ha itt megnézzük, 자, 5절을 보겠습니다. az 5. verset nézzük meg. Mondd az ő anyja a szolgáknak, valamit mond néktek, megtegyétek. 자, 여기 보면 이제 이 예수님이 일을 하시기 전에 Mielőtt Jézus munkálkodott volna, 자, 예수님이 이제 하인들을 통해서 이 일을 하셨는데 Jézus a szolgákon keresztül ugye tett. 자, 이 일을 하시기 전에 뭐라고 딱 먼저 못을 박았냐면 És mielőtt valamit tettek volna, mit szögezett le 5절에 az 5. versben? 너희에게 무슨 말씀을 하시든지 그대로 하라고 했어요. Hogy valamit, vagy bármit is mond néktek, megtegyétek. 무슨 말씀을 하시든지. Valamit mond is néktek. 그럼 이 무슨 말씀 속에 뭐가 있습니까? Ebben mi van benne ebben a szóban, hogy valamit mond néktek? 마리아는 이미 예수님을 경험했다는 거예요. Már Mária megtapasztalta Jézust már. 어떤 예수님은? Milyen Jézust? 저분은 내가 이해되는 것만 말씀하시지는 않아요. Ő nem csak olyanról beszél, amit én meg is értek. 정말 자주 내가 이해가 안 되는 이야기도 하시고 Nagyon gyakran olyanokat mond, amit én nem értek meg. 그리고 저분은 나한테 이야기할 때 내 마음에 드는 것만 하는 게 않았어. És amikor ő szól hozzám, ő nem olyanokat mond, ami nekem is tetszik. 마음에 안 드는 것도 자주 이야기했어. Nagyon gyakran mond olyanokat, ami nem tetszik nekem. 뭐 집에서 같이 살았을 거 아닙니까? És ugye együtt éltek az házban. 예수님이 마리아한테 이야기할 거 És 아닙니까? akkor Jézus szól Máriának. 그럼 마리아가 때때로 이야기는 왜 하지? És akkor így gyakran, ha miért mond ilyeneket? 이해가 안 될 때가 És 있어요. akkor nem érti. 우리 여기 이제 그 아이가 있는데 Ugye itt vannak ugye az aranyos gyerekek. 아마 집에서 그런 일이 있었던 것 같아요. Szerintem ők is érezhették ezt a házban. Lehet, hogy azért most nevettek. 우리 집에도 이런 일이 자주 일어나요. A mi családban is nagyon sokszor történnek 내가 한번 ilyenek. 이야기를 Ha 하면 valamit mondok én, 우리 아이들이 a 이해를 못할 때가 많아요. gyerekeim többször van, amikor nem értenek meg. 그러면 이제 지 마음에 안 든다는 És 거죠. akkor az azt jelenti, hogy nem tetszik neki. 내가 저희가 하는 말이 다 얘네들 마음에 들지가 않아요. Igen, bármit is mondok, nem 100%-ban tetszik ugye a gyerekeknek. 그러면 뭐라고 이야기합니까? Akkor olyankor mit mondunk? 꼭 이렇게 해야 돼요? Jaj, muszáj! 그러면 뭐예요? És az mit jelent? 마음에 안 든다 이 소리지. Ha nem tetszik neki. 지 마음에 드는 걸 할 때는 꼭 해야 돼 이런 말은 안 해요. 바로 해요. Ha tetszik neki, akkor nem mondja, hogy muszáj, hanem rögtön megteszi. 지 마음에 맞는 이야기를 할 때는 너무 좋아해요. Ha olyan mondok, ami neki tetszik, akkor nagyon örül. 그러면 이제 지 마음에 안 든다. De ha nem tetszik neki, 이해가 안 된다. nem érti meg, 그러면 벌써 이제 얼굴 표정에서도 akkor 나오고 már az arc kifejezésen is meglátszik, 그리고 이제 말을 하죠. és aztán szól. 꼭 이렇게 해야 돼요? Ja, muszáj így. 안 하면 안 돼요? Nem lehetne, hogy nem. 뭐 왜 이렇게 해야 돼요? Miért kell így? 이렇게 막 한다는 És akkor 거예요. így mondjam. 자, 우리 인간들 사이에도 이런 일이 Még az 일어나요. emberek között is ilyen dolog van. 예수님하고 인간 사이 얼마나 이런 일이 많아요. Jézus és ember között mennyivel inkább. 성경이 이야기했잖아요. Ugye a Biblia mondja, 하나님의 생각과 인간의 생각은 다르다. hogy más a kettőnek a gondolata. 여러분 오늘 여러분 다른 거 몰라도 이거 하나는 꼭 마음에 Ha nem más, 짚고 가세요. ha nem más, de ezt az önök szívükben kérem, véssék bele. 이거 하나만 정확하게 마음에 딱 세워지면 Csak ugye, ha ez nagyon pontosan megáll az önök szívükben ez, 여러분은 신앙이 될 수밖에 없어요. akkor az önök hitéletük csak automatikusan menni fog. 이게 안 되면 Ha ez nem megy, 여러분 신앙이 안 되게 돼요. a hitélet nagyon nehéz. 뭐 여러분 아무리 열심히 해도 안 돼요. Bármennyi szorgosan igyekeznek, akkor is nehéz. 아무리 신앙생활 잘하라고 해. 아무리 원해도 안 돼요. Mert bármi is akarnak jó hitéletet élni, meg szeretnének, nem megy jól. 이게 되느냐 안 되느냐. Mert az attól függ, hogy ez megy-e vagy sem. 이게 이제 신앙이 되냐 안 되냐 결정이 되는 거예요. Ez dönti el a hitéletet. 다시 말하면 신앙의 첫 단추라고 생각합니다. Vagyis ez a hitéletnek az első gombja, 여러분 첫 단추를 잘못 끼잖아요. mert ugye ha rosszul gomboljuk be az első gombot már, 두 번째 세 번째 낄 수는 있어요. a második, harmadikat be tudjuk gombolni, 근데 문제는 뭐예요? de mi a gond? 마지막에 이상하게 Ha 돼요. már az utolsónál egy kicsit furcsa lesz.
아시죠? Ugye tudják? 이렇게 이상하게 이렇게 된단 Ugye 말이에요. furcsán fog állni. 왜 그런 일이 De 생겼냐? miért történik ilyen dolog? 첫 단추를 잘못. Mert az első gombot rosszul gombolta be. 이제 첫 단추를 잘못 깨면은 Hogy 이제 어떻게 해야 되느냐? az első gombot rosszul gombolta be, akkor mit kell tenni? 다 풀어가지고 Az összeset mind ki kell gombolni újra. 다시 해야 돼. És újra kell gombolni. 그러니까 첫 단추를 잘 끼는 게 참 중요한 Erre 거예요. nagyon fontos, hogy már az első gombot jól gomboljuk be. 신앙의 첫 단추가 뭐냐? És az hitéletnek az első gombja micsoda? 이 사실을 정확하게 아는 거예요. Ezt az igazságot pontosan 그게 felismerje. 뭐냐? Mi az? 하나님의 생각과 내 생각은 다르다. Isten gondolata és az ember gondolata más. 이걸 정확하게 아는 거예요. Ezt pontosan felismerje. 여기서부터 시작하는 거예요. Innen indul a dolog. 하나님의 생각과 내 생각은 다르다. Hogy Isten gondolata és az én gondolatom más. 여러분이 이제 이걸 마음에 딱 가지고 있으면 És amikor ezt tartják az önök szívükben, 우리가 어떤 일을 만날 때 bármilyen dologgal is ugye találkozunk, 우리가 어떤 일을 만날 때 이해가 되는 것만 만납니까? csak olyan dolgokat találkozunk, ami megérthető? 아니요. Nem. 우리 삶 속에 이해가 안 되는 일도 많이 만나요. Többször is van, amikor nem érthető dolgokkal találkozunk. 학교에서, Iskolában, 직장에서, munkahelyen, 가정에서 családban. 이해가 안 되는 일을 많이 당한다고요. Sokszor ugye szenvedjük el, amit nem értünk meg. 그리고 내 마음에 맞는 일만 당합니까? És csak olyanokat szenvedünk el, amit tetszik nekem? 아니요. Nem. 마음에 안 맞는 일도 많이 당해요. Sokszor van olyan, amikor olyan nem tetsző dolgokkal is ugye elszenvedjük. 그냥 우리 삶 속에서 우리는 내가 이해가 안 되는 일도 많이 만나고 Az életemben, ami nagyon érthetetlen dolgokkal is találkozunk, 마음에 안 드는 일도 많이 avagy ami 만나고. nem tetszik nekem. 자, 그때 우리가 뭘 기억해야 됩니까? És ekkor mire kell emlékezni? 왜 이런 일이 생겨? Ja, miért történik meg ilyen dolog? 뭐 때문에 이런 일이 나에 Mi 일어나지? miatt van velem 내가 ilyen? 뭘 그래 잘못했다고? Mit tettem olyan rosszat? 자, 이런 막 원망이 És 일어나잖아. akkor ez a zúgolódás jön fel. 막 불평이 일어나는 Ez a 거야. panasz jön fel. 왜 이런 일을 하나님을 하지? 이해가 안 되는 Nem 거야. értem, hogy Isten miért enged meg ilyen dolgokat. 그거 갖고 짜증 낼 필요 없어요. De ezzel nem kell idegeskedni. 네. 물론 이제 내 마음에 안 드는 이해가 안 되는 일 때 기분 좋지는 않겠죠. Persze, amikor ilyen dolgok történnek, amikor nem tetszik, akkor nem jó, nincsen jó kedvem. 물론 그 순간에 기분 나빠요. Igen, abban a pillanatban tényleg nagyon rossz kedvem 짜증이 van. 나요. És ideges vagyok. 근데 그때 뭘 기억해야 De 되냐면 ekkor mire kell ugye emlékezni? 하나님의 생각과 내 생각은 다르다. Ja, Isten gondolat és az én gondolatom más. 이걸 기억하는 순간 És amint erre visszaemlékszik, 그게 안 머문다는 겁니다. nem fog ott benne maradni tovább 근데 abban. 우리가 이걸 기억 안 하면 De ha nem emlékszünk meg erre, 우린 그냥 그 감정 속에 계속 hanem 머물러. akkor tovább abban az érzelemben, abban a helyzetben továbbra is ott fog maradni. 뭐 때문에 이런 일을 사랑하시 나한테? Ja, miért? Miért? 왜 내한테 왜 Akkor 필요한데? nekem miért van szükség Istenre? 내가 뭐 그래 Tettem 잘못했다고. olyan rosszat. 계속 거기 머물러 És 있는 akkor 거야. végig ebben marad ebben. 그냥 그 내 생각 속에 머물러 있단 말이야. Abban az én saját gondolatúval tovább maradok. 왜요? Miért? 하나님 생각, 내 생각이 다른 걸 기억 안 하겠다. Mert nem emlékszem, hogy az Isten gondolata és az én gondolatom teljesen 이게 más. 내 마음에 정확하게 정립이 안 돼 있으니까 Hogyha ha ez az én szívemben nem áll fel pontosan, 이제 내 생각 속에 머무는 거예요. akkor tovább az én gondolatomban maradok. 우리가 그런 일을 당했을 때 És amikor egy ilyen dolgot ugye találkozom, 내 마음, 이 사실이 정확하게 내 마음에 딱 새겨져 amikor 있다면 ez az igazság pontosan áll az én szívemben, 이해가 안 될 때, amikor nem értem meg, 마음에 안 들 때, vagy amikor nem tetszik, 뭘 기억해야 됩니까? mire kell emlékezni? 아, 하나님의 생각과 내 생각. Ja, hogy más. 내 마음에 안 들지만 Igen, igaz, hogy nem tetszik, 이해가 안 되지. és nem értem. 내가 볼 때 필요가 없게 És 보이지만 az én szememben pedig nem lenne szükség erre. 근데 하나님은 나처럼 생각 안 하시니까 De mivel Isten nem úgy gondolkodik, mint én. 하나님은 필요하다고 생각하시는 Isten úgy 거예요. gondolja, hogy nekem ez szükségem van. 하나님은 이게 좋다고 생각하시는구나. És Isten nekem ezt jónak látja. 나는 분명히 안 좋은데 Pedig nekem biztos, hogy nem jó. 하나님 내 생각 다르니까. Mivel más a gondolata Isten és 아, nekem. 하나님은 좋다고 생각하시는 És Isten látom ezt jónak látja. 그래서 허락하신 거구나. És ezért engedte meg. 그럼 우리가 그걸 딱 정확하게 우리가 그걸 마음에 딱 기억하는 순간 És abban a pillanatban, amikor erre én emlékszem, erre a szívemben, 하나님 앞으로 가는 거죠. akkor Isten elé fogok kimenni. 하나님 내가 뭐 다른 거는 모르겠는데 Isten más nem is tudok. 하나님 지금 하여튼 제 마음에는 안 듭니다. Igen, az igaz, hogy nem tetszik nekem, 난 이해가 잘 안 és nem 됩니다. értem meg. 그러니까 제가 뭐 그렇게 이 일을 당했는데 그렇게 기분이 좋지는 않습니다. Ezért nincs olyan jó kedvem, hogy én ezt elszenvedtem. 좀 화가 납니다. És igen, mérges vagyok. 근데 하나님은 저하고 다르지 De 않습니다. Istenem, te más vagy, mint én.
하나님은 분명히 이걸 좋다고 여기셨기 때문에 허락하시겠지. És mivel te ezt jónak találtad, ezért engedted meg. 나한테 필요하다고 판단하시기 때문에 허락하실 줄. És azért engedted meg, mert nekem szükségem van. 저는 잘 이해가 안 되고. És igaz, hogy nem értem 나는 jól, 그렇게 안 보이지만. meg nem úgy látom, 분명히 하나님 생각과 내 생각이 다르기 때문에. de mivel bizonyára eltér a te gondolatod és az én gondolatom, 하나님 생각이 맞겠죠. ezért bizonyára Isten gondolata, ami helyes. 내 생각이 틀리지 하나님 생각이 틀릴 수는 없으니까. És az én gondolatom, ami helytelen, nem lehet Isten gondolata helytelen. 제가 일단은 제가 제 생각을 버리고 하나님 생각을 따라가겠습니다. Akkor először az én gondolatomat elhagyva Isten gondolatát akkor követem. 이해가 돼서 따라가는 거야. Nem azért követem, mert megértem, 그렇게 느껴져서 따라가는 거다. és nem is azért követem, mert úgy érzem, 그렇게 보여서 따라가는 게 아니야. meg nem most úgy látom, 하나님의 생각과 내 생각이 다르기 때문에. hanem mivel eltér az Isten gondolat és az én gondolatom, 그건 나는 틀릴 수 있기 때문에. és én tévedhetek, 나는 잘못 생각할 수 있기 때문에. és én helytelenül is gondolkodhatok. 근데 하나님은 그렇지 않으니까. De mivel Isten nem, 내 생각 버리고 하나님 생각을 따라가. ezért az enyémet elhagyva Istenét követem. 따라가다 보면 És ahogyan a követés során 하나님이 가르쳐 주세요. Isten megmutatja. 하나님 반드시 보여주신다. Bizonyára megmutatja Isten. 자, 그래서 여기 보면 이제 마리아는 예수님과 함께 생활하면서 그걸 여러 번 És 경험했어요. Mária, hogy a Jézussal együtt élt, ezt többször is megtapasztalta. 주님은 내 마음에 맞는 것만 하시는구나. Nem olyan Jézus, aki mindent olyanokat tesz, amit én szeretek, 예수님은 내가 이해하는 것만 vagy 말씀하시는. amit tetszik és amit érthető. 예수님은 당신이 내가 볼 때 이해가 안 되고 내 마음에 안 들지만 És igaz, hogy nekem nem érthető, meg nem tetszik, 당신이 보실 때 좋고 필요한 것만 나한테 말씀하시는. de csak azokat mondja és mutatja, ami nekem kell és szükséges és jó. 항상 예수님 말씀이 옳았어. És azért, mert mindig Isten igének van igaza, 나는 자주 틀렸고 és én többször is tévedtem, 예수님은 항상 옳으셨어. de Jézus pedig mindenkor igaza volt. 마리아 마음에 그게 분명했다. Mária szívben ez nagyon pontosan felállt. 내 생각하고 예수님의 생각하고는 다르다. Hogy az én gondolatom és a Jézus gondolata más. 그러면 그때 반드시 예수님 생각이 옳다. És mindenkor pedig Jézusnak volt igaza az ő beszédében. 그러니까 내 생각을 버리고 예수님의 생각을 따라가야 된다. Ezért ugye az én enyémet elhagyva Jézusét kell 만약에 fogadni. 내가 내 생각을 따라간다면 Mert ugye az én gondolatom után járok, 난 반드시 어려움을 당하게 돼. akkor bizonyára egy nehézséget fogok szenvedni. 반드시 난 불행하게 돼. És bizonyára boldogtalan 근데 leszek. 내 생각을 버리고 예수님의 생각을 따라갔을 De 때 amikor az én gondolatomat elhagyva Jézus gondolatát követem, 한 번도 예수님 나를 불행하게 이끌어 가신 적이 없었다. egyszer sem volt, amikor boldogtalanná vezetett volna engem. 항상 예수님을 따라갔을 때 나에게 복이 됐다. Amikor mindig Jézus követtem, nekem áldás 항상 lett. 예수님이 옳았다. És mindig ugye Isten volt ugye igaz. 자, 이 마리아는 그걸 분명했단 말이에요. És ez ugye Máriában ez nagyon pontos volt. 그래서 이제 마리아가 이때도 지금 예수 바인들한테 이야기를 해주고 있는 거예요. És ezért ugye Mária pont a szolgálatnak ezt mondja. 너희들한테 무슨 말씀을 하시든지 Bármit is mond néktek, úgy tegyétek. 마음에 안 들 때가 있을 거야. Biztos, hogy lesz, amikor nem értitek, vagy nem tetszik. 그때 그 생각 따라가지 말고 De akkor ne a ti gondolatotokat kövessétek, hanem csak úgy tegyétek, amit mond. 너 생각 못해 말. Ne a ti gondolatokat adjátok hozzá oda. 너 생각 못하지 말고 Ne adjátok hozzá a ti gondolatotokat. 시키는 대로만 해. Csak úgy tegyétek, ahogyan mondja nektek. 그러면 반드시 이게 좋게 돼 있어. Akkor bizonyára az jóra válik. 마리아는 그걸 분명히 알고 있어. És Mária ezt pontosan tudta. 그래서 제자들한테 바인들한테 이야기. Ezért a szolgáknak is így mondta. 바인들 있다. 근데 그 말, 예 알겠습니다. És a szolgák ezt hallva, jó rendben. 뭐 그거만 하면 되는 거죠. Akkor csak ezt kell tenni, ugye? 저분이 뭔 말을 하더라도 그대로 하면 되는 Bármit 거죠. is mond az az úr, azt tegyük, ugye? 그거만 하면 돼. Igen, 간단해. igen. Csak egyszerű. 어렵지가 않아. Nehéz. 간단해. Nagyon egyszerű. 아유 알겠습니다. 뭐. Jó rendben. 자 그래가지고 딱 있었는데 És akkor így voltak, 예수님이 바인들한테 이야기하기 시작한 거야. és Jézus elkezd szólni a 자 szolgáknak. 저기 항아리 좀 가져와라. Hozzátok a vödröt. 뭐 쉽네. Hát nagyon könnyű. Oké, igen, tessék. 뭐 이거 뭐. 이거 또뭐 할까요? És még mit kell még? 물을 채워라. Jó, töltsétek vízzel. 쟤 아이고 뭐 Jó, rendben, 쉽네. ez is nagyon könnyű. 하인들이 생각할 때 마리아가 왜 우리한테 뭐 무슨 Szolgák gondolnak, hogy jaj, 말씀하시는 Mária miért annyira így ijesztetett meg, hogy ha most azt tegyük, bármit is mond. Hát ez semmi, hát ez tök egyszerű. 그리고 세 번째 이야기하시는 Aztán a harmadik. 이ren장한테 갖다 줘라. Vigyétek a násznagynak. 그때
그때서야 이제 왜 이야기를 했는지 좀 느끼겠지. És hát én szerintem akkor érezhettük, hogy miért mondta Mária előtte. 이건 좀 아닌데. Ez egy kicsit, ez már furcsa itt már. 이때까지 좋았는데. Ideig jó volt, hogy vízig feltöltsük. 항아리 가져와라, Vödröt 묻혀라. hozzuk, szívig töltsük el, ideig tök jó volt minden. 갖다 주라고? Vigyük ezt a nász nagynak. 이걸 왜? Miért? 지금 저기 연회장은 포도주를 찾고 있는데 Ott bort keresnek, 물을 갖다 주라지. de vizet most vigyük oda neki. 이거 진짜 뭐 바보라 하나. Most butának tart minket? 어? 지금 나도 지금 이 집에 지금 뭐가 필요한지 이 집이 지금 상황이 어떤지 또 어떻게 돌아가고 있는지 내가 그 정도는 내가 알아. 내가 분위기 파악을 할 줄 알아. Még én is tudom, hogy most ebben a házban mire van szükség. 근데 지금 물을 갖다 주라고? De most az, hogy egy vizet vigyünk 이건 oda, 아니지. 이건 ezért ez már ez 아니지. durva. 자, 여러분 우리 삶 속에 이런 일이 온다는 거. Az életünkben eljön ilyen pont nagyon gyakran. 예수님 우리한테 늘 이해가 되는 것만 이야기합니다. Jézus mindig olyanokat mond, amit mi meg tudunk érteni. 비나리 가져와라. Hozd a vödröt. 이거 아무 문제가 Jó, 아니야. ezzel nincs semmi gond. 자, 물 채워라. Töltsétek vízzel. 이거 문제가 안 Ez 돼. sem gond. 물론 이것도 하기 싫으면 안 하겠지. Persze vannak olyanok, akik még ezt se akarják megtenni. 빈 항아리 가져와. Hozzátok vödröt. 니는 팔이 없나 다리가 없나. Neked 네가 nincsen 해라. lábad, karod, miért nekem mondod, hogy hozzá? 내가 네 하인이가 Te szolgád vagyok? 네가 해라. Te csináld. Ha neked szükség van, te csinálj. 이런 놈들도 있어요. Vannak ilyenek is, ilyen emberek is. 근데 이제 적어도 이제 예수님의 말씀을 들으려고 하면 De legalább olyan ember, aki tényleg a Jézus igét akarja hallani, 이렇게 안 하겠죠. nem így viselkedik. 자, 빈 항아리 가져와. 예. Hozzátok a vödröt. Igen, Jézusom. 물 채워라. 예. 채워. Töltsétek vízzel. Igen, Jézusom. 여기는 문제가 안 돼요. Itt nincsen gond. 근데 예수님이 이렇게만 이야기하시는 게 De 아니라 Jézus nem csak így ezeket mondja. 여기 잘 보여주고 있잖아요. Itt nagyon jól megmutatja. 자, 그리고 예수님 뭐랍니까? És azok után, mivel Jézus mit mond? 이제 갖다 줘라. Vigyétek, merítsetek és vigyétek. 자, 우리에게 이런 말씀이 들려온다는 거예요. Ilyen igét tudunk tapasztalni a hétköznapokban is. 그럼 이때 여러분 어떻게 하실 거냐? Olyankor mit fognak tenni, testvérek? 자, 그래서 우리가 선택을 해야 하는 거예요. Ezért nekünk olyankor választani kell, 어떻게 할 건지. hogy hogyan fogunk tenni. 이런 순간이 오기 때문에. Mert eljön ilyen pillanat, 이런 말씀들이 우리에게 들려지기 때문에. és amikor ilyen igéket hallunk, 자, 내 생각과 하나님의 생각이 다른 걸 내가 하나님 우리에게 느끼게 해주시고 보여주실 때가 있다는 거죠. igen, van, amikor megmutatja és megtapasztaltatja Isten, hogy az én gondolatom és az Isten gondolata más. 하나님 나에게 허락하신 일이 És az a megengedett dolog, amit Isten 늘 megengedett, 감사하고 기쁘고 이해가 되는 게 아니고 nem mindig öröm, hála és ugye dicsőség. 어떨 때는 하나님 허락하신 일인데 내 마음에 안 들 때도 있고 Olykor van, amit Isten megengedte, de mégsem tetszik, 이해가 안 되고 és nem értem, 이게 왜 필요한지 hogy nekem miért van erre szükség. 그럴 때가 있다는 거죠. Van ilyen. 그때 기억을 해야 된다. És akkor kell megemlékezni, 하나님의 생각과 내 생각은 다르다. hogy Isten gondolata és az én gondolatom más. 그러면 이제 둘 중에 하나를 선택을 해야 된다. Akkor kettő közül választani kell. 그때 하나님이 그래서 예수님이 뭐라고 이야기했어요? És ezért Jézus mit mondott? 무슨 말씀을 하시든지 그대로 해요. Ezért is mondta, hogy Mária, hogy bármit is mond néktek, megtegyétek. 마리아는 알았다는 거예요. Mária tudta. 자, 예수님이 너네들한테 이야기를 하실 텐데 Jézus, amikor szólni fog hozzátok, 다 이해되는 거 하시잖아요. nem fogjátok mind megérteni őt. 마음에 드는 거 하잖아요. Meg nem fog olyanokat mondani, amit tetszik nektek. 분명히 마음에 안 들고 이해가 안 되는 거 하실 거예요. Biztos, hogy olyat is fog mondani, ami nem tetszik, meg nem fogjátok érteni. 네 생각과 부딪히는 거 분명히 알아요. Biztos, hogy olyat fog mondani, a ti gondolatokkal ütközni fog. 그때 너희 기억해. De akkor emlékezzetek meg, 저분 생각하고 내 생각은 다르다. hogy az ő gondolat és az én gondolatom más. 그러니까 무슨 말씀하셨는지 Ezért bármit is mond néktek, csak úgy tegyétek. 그거는 예수님의 말씀을 예수님의 생각을 선택해라는 Ez azt jelenti, hogy válasszátok Jézust. Válasszátok Jézus gondolatát. 예수님의 말씀에다 내 생각 보태지 말아요. Ne a Jézus gondolatára az én gondolatomat adjam hozzá. 그게 신앙의 가장 기본. Ez a hitéletnek a legalapja. 여기서 시작이 되는 겁니다. Mert innen indul minden. 첫 번째 기적이 얼마나? És ez az első csoda így következett be. 이제 우리 삶 속에 예수님을 경험할 수 있는 첫 번째 일이라는 겁니다. Ez az első dolog, ahogyan meg tudjuk tapasztalni Jézust. 그래서 우리가
우리가 뭐 우리 찾아오는 문제나 어려움이나 그런 부족함을 막 우리가 해결하려고 막 애를 쓸 때가 있는데 Ugye van, amikor a minket felkereső probléma vagy a nehézségeket valahogy mi akarjuk megoldani. 또 이게 문제야 저게 문제야 이것 때문에 내가 불행한 거야 뭐 그렇게 생각할 És 때도 aztán azt 있어요. mondja, hogy ez a probléma, én emiatt vagyok boldogtalan, emiatt vagyok én ilyen nehézségben. 여기도 포도주가 모자란 게 불행이라고 생각했잖아요. Itt is úgy gondolták, hogy ez tök boldogtalanság, hogy nincsen bor. 자, 포도주가 모자란 게 불행이라고 Azt 생각했어요. gondolták, hogy a bornak a hiánya nagyon boldogtalan. 예수님은 그렇게 생각 안 해요. De Jézus nem így gondolta. 포도주가 모자란 게 불행이 아니에요. Az, hogy a bor hiány van, az nem boldogtalanság. 포도주가 모자라기 때문에 나에게 와야 되는 거예요. Mivel hiány van a borból, azért kell, hogy hozzám jöjjetek. 포도주가 모자란 거 나의 이야기를 들을 수 있는 좋은 기회야. Az, hogy hiány van a borból, nagyon jó lehetőség, hogy rám hallgassatok. 포도주가 모자란 건 네가 나를 경험할 수 있는 좋은 기회야. Az, hogy hiány van a borból, nagyon jó lehetőség, hogy engem megtapasztalj. 그걸 기억해야 돼요. Erre emlékezzetek meg. 여러분 삶 속에 지금 기쁨이 모자라다. Az önök életükben örömhiány van, 감사가 모자라다. hála hiány van, 사랑이 모자라다. szeretet hiány van, 인내가 모자라다. türelem hiány van, 건강이 모자라다. egészség hiány van. 그럼 그거는 불행이 아니고 Az nem boldogtalanság, 그거는 원망하고 불평해야 될 일이 nem 아니고 az a feltétele, hogy az nem annak a feltétele, hogy zúgolódjunk és panaszkodjunk, 예수님 앞에 가야 될 기회란 말입니다. hanem egy lehetőség, hogy Jézus elé kimenjünk. 예수님의 음성을 들어야 될 기회란 말입니다. Egy lehetőség, hogy Jézus hangját meghalljuk. 그리고 예수님 앞에 갈 때 여러분이 또 하나 기억해야 됩니다. Meg amikor Jézus elé kimennek, egy dolgot meg kell emlékezni. 예수님은 나한테 내 마음에 맞는 이해가 되는 것만 말씀하시지 않는다는 걸 기억해야 됩니다. Emlékezzik, hogy Jézus nem mindig olyanokat fog mondani, ami nekem érthető vagy tetszik. 그러니까 내 마음에 안 드는 이야기를 분명히 하실 텐데 Biztos, hogy fog olyat mondani, hogy kimegyek elé, de nem olyat mond, amit én vártam volna. 내가 이해가 안 되는 걸 분명히 이야기합니다. Biztos olyan dolgot mond, amit én nem értek meg. 그러니까 그때 우리가 반드시 알아야 되는 És akkor, amit nekünk tudnunk kell, 그래 하나님 생각과 내 생각은 다르다. igen, Isten mondta, hogy az ő gondot és az én gondolatom más. 그렇기 때문에 내가 내 생각을 버리고 하나님의 말씀을 선택해야 돼. Ezért az én gondolatomat elhagyva, Isten igéjét kell, hogy válasszam. 무슨 말씀을 하시든지 그대로 하라고 봅니다. Azért, mert mit jelent, bármit is mond néktek, megtegyétek. 내 생각을 버리고 Ez azt jelenti, hogy az én gondolatomat elhagyom, 말씀을 따라가라. és az igét követem. 말씀을 그대로 받아들이라. Az igét úgy, ahogy van, fogadom. 자, 그러면 반드시 말씀대로 이루어지게 돼 있다. Akkor feltétlenül úgy is fog bekövetkezni, ahogyan az ige. 자, 우리가 이건 슬픔이야. Ez szomorúság, 이거는 불행이야. ez boldogtalanság. 이제 그렇게 생각할 때 Amikor így gondolkodunk, 그때 예수님이 이야기하신다. ekkor Jézus mondja, 그건 슬픔이 아니야. az nem szomorúság, 그건 기쁨이야. az öröm, 그건 불행이 아니야. az nem boldogtalanság, 그거는 행복이야. az boldogság. 그렇게 말씀하실 거라고. És így fogja mondani. 그럼 우리가 이제 그때 우리 마음에 선택을 해야 돼. Ekkor nekünk választani kell, 내 생각을 따라갈 거냐? hogy az én gondolatomat fogom követni, 내 생각 버리고 말씀을 따라갈 거냐? vagy az én gondolatomat elhagyva az igét fogom követni. 그게 정말 중요한 거야. És ez nagyon fontos az életünkben. 사람들은 내가 죄를 지었기 때문에 죄인이라고 Az 생각해. emberek azt gondolják, hogy azért bűnösök, mert én vétkeztem. 왜? Miért? 죄를 지었으니까. Mert vétkeztem. 자, 많은 사람들이 그렇게 생각하는 많은 사람들이 뭘 알고 있습니까? És nagyon sokan hogyan ismerik, hogyan tudják? 예수님이 내 죄 때문에 이 땅에 오셨어. Igen, Jézus az én bűnömért lejött erre a 내 죄 földre. 때문에 십자가 못 박혀 És 죽으셨어. a kereszten meghalt az én bűnömért. 예수님이 내 죄를 씻기 위해서 피 흘렸었어. Vért ontott, hogy az én bűnömet eltörölje. 자, 죄의 상승 사망인데 Igen, a bűn zsolgja az halál. 이 죄를 해결해주기 위해서 És azért, hogy ezt a bűn problémát megoldja, 예수님 십자가에 죽으셨어. Jézus meghalt a keresztfán. 알고 있다는 겁니다. Tudni tudják. 근데 왜 마음에 죄가 있죠? De még mindig miért van a szívükben bűn? 왜 죄인으로 살죠? Miért még bűnösként élnek? 이유는 딱 하나. Csak egy oka van. 내가 죄를 지었어요. Mert én vétkeztem. 내가 죄를 지으니까. És mivel én vétkeztem, 개죄. mivel én vétkezek, 그러니까 죄가 있다고
믿고 생각하는 거예요. Ezért azt gondol és abban hisz, hogy akkor nekem van bűnöm továbbra. 그게 내 생각이에요. Ez az én látásom és az én 내가 gondolatom. 죄를 지었다. Én vétkezek. 그래서 죄가 있다. Ezért van bűnöm. 자, 이게 내 생각이란 말입니다. Ez az én gondolatom. 그럼 하나님도 이렇게 보시냐고요? De Isten is ugyanúgy tekint. 하나님도 이렇게 말씀하시냐고요? Isten is ugyanúgy mondja, mint én. 하나님도 알고 계세요. Isten is tudja. 그래, 너 죄 지었어. Igen, te vétkeztél. 너 죄 지어. És te vétkezel is. 내가 알아. Tudom én. 근데 너 해결할 수 있어? De te meg tudod oldani azt? 넌 해결을 Te 못해. nem tudod megoldani. 왜? Miért? 너는 이미 태어날 때부터 죄인으로 태어났으니까. Mert már bűnben születtél. 그래서 죄를 짓는 És 거야. ezért vétkezel. 그리고 너는 지은 죄를 넌 해결할 수가 És 없어. te az elkövetett vétkedet nem tud te megoldani. 이걸 누가 해결할 수 있는? Ezt ki tudja megoldani? 이거 나만 해결할 수 있어. Ezt csak én tudom neked megoldani. 사람은 해결할 수 없어. Az ember nem tudja ezt megoldani. 모든 사람이 죄인으로 출생한 Mert minden ember bűnben született. 어느 누구도 해결할 수 없어. Senki nem tudja ezt megoldani emiatt. 이건 나만 해결해. Hanem csak én tudom ezt megoldani. 그래서 예수님이 온 게 아니야. És ezért jött le Jézus erre a földre. 죄와 상관없이 이 땅에 오셨단 말이야. Bűntől függetlenül jött erre a földre. 아담의 자손으로 태어난 게 아니고 Nem az Ádám utódjaként született, 성령으로 태어나셨다. hanem a Szentlélek által született. 죄와 상관없이 Bűntől függetlenül. 죄인을 구원하시려. Azért, hogy a bűnösöket megmentse. 그래서 십자가에 죽으셨단 말이야. És ezért meg is halt a keresztfán. 무슨 죄를 위해서? Milyen bűnért? 어떤 죄를 씻으려고 십자가에 죽었습니까? Hogy milyen bűnt akart eltörölni és halt meg a keresztfán? 어떤 죄를 씻으려고 피를 흘렸습니까? Milyen bűnt akart eltörölni és ontotta a vérét? 예수님이 십자가에서 흘린 피가 어떤 죄를 씻었죠? A Jézus ontott vére milyen bűnt is törölt el? 자, 모든 죄를 씻었다. 자, 세상 죄 모든 죄를 씻었다 했잖아요. Minden bűnt, a világ minden bűnét eltörölte. 사람들이 이거를 정확하게 안 믿는 De az 거예요. ember ebben pontosan nem hisz. 자, 예수님이 십자가 피를 흘렸대. Igen, Jézus, amikor vért ontott a keresztfán. 우린 뭐 했습니까? Mi mit tettünk akkor? 적어도 여기 있는 우리 여기 이 홀에 이 예배당에 있는 우리는 뭘 했습니까? Legalább aki most az Isten tiszteleten vannak, itt, akik most részt vesznek, ti mit csináltunk? 자, 예수님이 십자가 피 흘릴 때 이런 뭐 했죠? Amikor Jézus vért ontott, mi mit csináltunk? 뭐 했어요? Mi mit csináltunk? 여러분 없었잖아요. Nem is voltunk akkor még. 태어나지도 않았단 Még nem is 말입니다. születtünk még erre a világra. 여러분 부모님도 안 Még a 계셨어요. szülők se voltak. 여러분 할아버지 할머니도 안 Még az 계셨어요. önök nagypapa, nagymamájuk se volt. 요즘 약 2000년 전에 오셨는데 Mert Jézus körülbelül 2000 évvel ezelőtt jött. 2000년 전에 피를 흘리셨는데 És 2000 évvel ontotta a vérét. 그것도 우리는 잊지도 않았단 Még akkor 말입니다. még létezni se létezett. 그럼 2000년에 흘리신 예수님 피가 Akkor 2000 évvel ontott Jézus vére 무슨 죄를 씻었습니까? milyen bűnt törölt el? 자, 이게 하나님의 생각이란 말입니다. Ez Isten gondolata. 왜? 하나님은 과거, 현재, 미래가 없으십니다. Istennek nincsen múlt, jelen, jövő. 뭐 하나님, 나는 예수님 피 흘릴 때 나 태어나지도 않았는데 Ja, Istenem, Jézus, amikor vért ontott, én még nem voltam a földön. 나 아무것도 안 Én 했는데요. még semmit nem tettem. 그래, 니는 그렇게 생각하지. Igen, te így gondolsz. 니는 그렇게 보지. Mert te így látod. 그게 너와 나의 차이. Ez a te és én közöttem a különbség. 니는 모르고, Te nem tudod, 너는 볼 수 te 없지만 nem tudod meglátni. 나는 다 알아. Én mindent tudok. 난 다 봐. Én mindent látok. 너는 과거, 현재, 미래 이 시간의 한계 속에 Mert az 살고 idő 있고 korláton belül élsz, hogy múlt, jelen, jövő. 나는 시간 한계 위에 있어. Én az idő korláton felett vagyok. 나한테는 과거, 현재, Neked nincs az, hogy múlt, jelen, jövő. 니한테 과거지. Neked az múlt, 나한테는 과거가 아니야. nekem az nem múlt. 나는 좀 다 보고 있어. Én egyszerre tekintek erre. 그게 하나님의 생각이에요. Ez Isten meglátása és gondolata. 우리 하나님의 생각을 믿는 거죠. És mi ebben az Isten gondolatában hiszünk. 내 생각을 믿는 게 Nem az én 아니고 gondolatomban, 하나님의 말씀을 믿는 hanem 거예요. Isten igéjében. 내 생각을 버리고 Ezért az én gondolatomat elhagyva, 말씀을 믿는 거예요. és az igében hiszek. 아, 나는 죄를 지어서 죄가 있다고 생각하지 Igen, én 마. azt gondolom, mivel vétkezem, ezért én bűnöm van. 근데 하나님은 내 죄를 예수님을 통해서 내 죄를 다 씻었다고 De 하시는구나. Isten azt mondja, Jézus által az én összes bűnömet eltörölt. 그래서 죄가 없다고 하시는구나. Ezért azok után azt mondja, nekem már nincsen többé bűnöm. 옳다고 하시는구나. És azt mondja, hogy igazzá tett engem.
그거 하나님 말씀이지. Ez Isten beszéde. 그럼 나는 내 생각 버리고 Akkor az én gondolatomat elhagyom, 말씀을 믿는 거예요. és az igében hiszek. 그럼 그걸 그대로 받아들이는 És 거예요. úgy, ahogy van, azt az igét csak fogadom. 그게 하나님을 믿는 거예요. Ez az, aki hisz Istenben. 나는 지금 막 걱정하고 있는데 Én most így aggódom, 뭐 이런 부족함 때문에 mert ilyen hiányosság 이런 miatt, 문제 때문에 ilyen probléma miatt. 포도주가 없어 큰일이야. Jaj, nincsen bor, nagy baj van. 우리는 막 우리는 사랑이 없어. Nekünk nincsen szeretet. 우리는 기쁨이 없어. Nekünk nincsen öröm. 우리는 서로 믿음이 없어. Nincsen bizalom. 막 우리는 평화가 없어. Nincs nyugalom. És 걱정하는데 így aggódik, 걱정하지 마. de Isten azt mondja, ne aggódj, 두려워하지 마. ne félj. 예수님 그렇게 말씀하시면 És ha Isten így mondja, 나는 지금 내가 볼 때는 분명히 두려워해야 되는데 pedig az én szememben bizonyára emiatt nekem félnem kellene, 걱정해야 되는데 aggódnom kellene, 예수님 뭘 de 하시냐면 Jézus azt mondja, 걱정하지 마라. ne aggódj, 두려워하지 마라. ne félj. 그럼 뭐가 맞냐는 거예요. Akkor mi a helyes? 예수님 말씀이 맞죠. Isten igéje, ami 내 helyes. 생각이 맞는 게 아니고 Nem az én gondolatom, ami 내가 helyes, 보는 게 맞는 amit 게 én látok, 말씀이 맞다. hanem az ige a 내 helyes. 생각은 두려워해야 돼요. Az én gondolatomban igen, félnem kell ettől. 내 생각은 걱정해야 돼요. Aggódnom kell emiatt. 그런데 하나님 예수님 뭐랍니까? De Isten mit mond? 두려워하지 마라 하잖아요. Azt mondja, ne féljek. 그 염려하지 마라 하잖아요. És hogy ne 그 aggódjak. 말은 두려워할 필요가 없기 때문에 Azért, mert nincs mitől nekem félnem és 염려할 aggódnom. 필요가 없기 때문에 És aggódnom. 그렇게 말씀하신다. És ezért mondja 그럼 így. 우리는 그 말씀을 그냥 그대로 믿는 거예요. Akkor mi ebben az igében csak úgy 내 hiszünk. 생각 보태지 말고. Nem az én gondolatomat 근데 우리 hozzáteszem. 인간들 어떻게 합니까? De az emberek mit tesznek? 아니 지금 내가 두려워 안 하게 Hát 생겼으니까 지금 most nem félhetek, most olyan helyzetben vagyok, hogy ne 지금 내 féljek. 형편을 보세요. Most tessék 지금 nézni a helyzetemet. 내가 좀 어떻게 문제가 Most ugye 많은데 ilyen sok problémám van. 어떻게 두려워 안 합니까? Hogyan nem tudnék félni? 팔자 좋은 소리 Ah, 하시네. milyen jó Istennek, jól megy neki a dolga. 예? 어떻게 염려를 안 합니까? Én hogyan ne tudnék 이렇게 aggódni? 부족한 게 많은데 Ilyen sok hiányosság van. 우리는 그렇게 내 생각을 믿는 거예요. És én így tovább az én gondolatomban hiszek. 근데 우리가 내 생각을 안 믿고 말씀을 De 믿으면 amikor nem az én gondolatomban, hanem az igében. 하나님 나는 이런 문제가 많고 부족한 게 많아서 Igen, nekem ilyen sok probléma és 그래서 hiányosságom van. 염려하고 두려워했는데 És aggódtam és féltem. 근데 하나님은 내하고 분명히 다르게 생각하시니까 De Istenem, mivel te teljesen másképpen gondolkozol, mint én. 내보고 두려워하지 마라 하시는데 És azt mondtad, hogy ne féljek. 나보고 염려하지 마라 És ne 하시는데 aggódjak. 그럼 당신이 맞겠죠. Akkor biztos, hogy neked van 내가 틀리고 igazad. 당신이 맞겠죠. Én helytelen vagyok, és te 내가 볼 igaz 때는 vagy. 두려워해야 되는데 Mert én szerintem aggódnom 내가 볼 kellene. 때 염려해야 Félnem 되는데 kellene. 예수님 나보고 두려워하지 마라 De te azt mondod, hogy ne aggódjak. 그럼 És 염려하지 ne 마라 féljek. 그러면 그게 맞습니다. Akkor az az igaz. 그걸 그냥 내 생각 버리고 예수님을 따라가는 거예요. És akkor az én gondolatom elhagyva Jézust követem. 이해가 돼서가 아니고 Nem azért, mert értem, 그렇게 보여서가 아니고 meg úgy látom, 그냥 예수님 말씀을 따라가는 거예요. hanem csak Jézus beszédét követem. 그러면 예수님 반드시 보여줘요. Akkor Isten bizonyára megmutatja, 왜 두려워하지 마라 하셔. hogy miért mondja azt, hogy ne féljek, 왜 염려하지 마라. és hogy ne aggódjak. 그걸 분명히 보여준다. Ez biztosan megmutatja. 그럼 우리는 한참 지나서 És idők múltával, 이래서 두려워하지 마라. ja, Isten ezért mondta, hogy ne féljek. 이래서 염려하지 Ja, 마라. hogy ezért ne aggódj. Emiatt. 당신이 옳습니다. Tényleg Istennek te vagy az igaz. 내가 틀렸어. És tényleg én vagyok helytelen. 그러면서 우리 마음에 믿음이 자리 잡고 자라가는 És 거예요. így tud helyet foglalni ez a hit, és akkor tovább növekedni. 그렇게 하나님 우리를 이끄신다. És így vezet minket Isten. 그래서 우리가 이 요한복음 2장의 첫 번째 기적을 통해서 하나님은 그런 당신의 우리를 향한 당신의 마음을 정확하게 나타내요. János másodikban ugye Isten pontosan megmutatja irántuk az ő gondolatát, szívét. 우리가 이 하나님의 마음을 이 사람에서 분명하게 우리가 발견하고 És tényleg ebben a világban ezt az Isten szívet pontosan felismerve, 무슨 말씀하지 그대로 해요. hogy bármit is mond néktek, úgy tegyétek. 이게 하나님의 마음입니다. Ez Isten szíve. 그리고 내일부터 또 하루 새로운 한 주가 시작되는데 Holnaptól kezdődik új hét. 여러분 지난 한 주간 동안 여러분들 무슨 어려움이 있었는지 무슨 문제가 있었는지 모르겠지만 Nem tudom, hogy a múlt héten önökkel milyen dolog történt, milyen nehézség vagy 그래서 aggodalom. 그것 때문에 두려워하고 미했는지 모르겠지만 És lehet, hogy amiatt féltek és aggódtak. 오늘 이 아침 오전에 이 말씀 기억하십시오. De erre az a délelőtt Isten tisztelet ígére gondolkodjanak, 하나님 생각과 내 생각은 다르다. hogy Isten gondolat és az én gondolatom más. 하나님의 생각이 옳다. És Isten gondolati, ami igaz. 내 생각은 틀렸다. Az én gondolatom pedig helytelen. 그래서 내가 내 생각 안 따라가고 말씀을 따라가겠다. Ezért nem az én gondolatom után követem, hanem Isten igényét. 그게 예수님의 마음이라고 합니다. Ez Isten szíve. 무슨 말씀하시는지 그대로 해. Bármit is mond néktek, úgy tegyétek. 그렇게
그렇게 된다. És ez így is lesz majd. 내일부터 시작 한 주간 우리가 그런 또 하나님을 우리 삶 속에서 경험하게. Holnaptól kezdve egy hétben kérem, hogy ezt tudják megtapasztalni az önök életükben. 오늘 오전 여기까지만. Ma ideig szerettem volna délelőtt. 오늘 말씀을 여러분 생각하면서 여러분들 개인적으로 조용히 좀 기도하는 시간 같은. Kérem, hogy ugye a hallott igére gondolva mindenki magában röviden imádkozzon. 하나님의 생각과 내 생각이 늘 같다면 Hogyha az én gondolatom és az Isten gondolat, hogyha mindig is ugyanaz, 우리 믿음이 없어도 따라갈 수가 있을 겁니다. akkor hit nélkül is tudjuk követni Istent. 그렇지만 우리가 왜 하나님을 믿어야만 하냐면 De miért kell Istenben hinni? 하나님의 생각과 내 생각이 늘 다르기 때문에 Mert mindig is eltérő Isten gondolata és az én gondolatom. 우리가 이해하고 따라갈 수 있는 것도 아니고 És nem is úgy tudjuk követni Isten, hogy megértem. 또 그렇게 보이기 때문에 나도 그렇게 보기 때문에 따라갈 수 있는 게 아니고 És nem is úgy tudom követni, mert én is úgy látom. 우리가 내 생각이나 내 관점으로 볼 때는 따라갈 수 없지만 Az én szempontomból nézve nem tudnám követni. 나는 틀릴 수 있지만 하나님은 틀리지 않기 때문에 És én tévedhetek, de Isten nem tud tévedni. 우리가 그 예수님을 하나님의 말씀을 하나님 믿고 따라가는 겁니다. Ezért abban az Isten igéjében bízva követem. 아침에 여러분들 이 부분을 기억하시면서 Ma délelőtt erre gondolkodva, 또 하나님 앞에 이렇게 마음을 이렇게 또 하나님 앞에 표현하고 és ugye ezt fejezik ki Isten előtt, 또 하나님의 은혜를 또 구하는 시간이 되길 az önök 바랍니다. szívüket, és hogy ebben tudjanak kegyelmet kérni Istenben.